Mit akartam én csinálni? Itt. Jaj. Bocsi. Mink az hol volt az a... Nem ez? Ez az. Main level 5. Strength, agility, vitality, speech, speed, noise, kunspitz, visibility, strength 5. És mi az a csillagizé? 1, 3, 2. Jönnek a levelje, mi? Láb vitality, falevél vitality, bármi is legyen az. Nem az a gyorsaság, ez meg a sima vitality. Egészség. Amúgy van itt info. Ja, így. Nem így. Na, még kell olvasom ott tovább. Scroll page. You get vitality perk points every third level up and then at level 20. Current XP, record XP. Aha, progress 42%. És ez az agility? Szóval még nem is néztem. Karizma. Fast talk with that for fancy clothes ornaments that give you the extra bit of stature you need. Visibility. És az 55 az mi az, ezt jelent? És sötét ruhákat nehezebben veszik észre. Aha. Logix. Jaj. És ez mi? És 32, csak én tudnám a szám, az mit jelent? Spin. Stamina. Energy, nourishment.
Main level, jó, és akkor itt combat. Szóval muszáj megnézni. New perpoints unlock 4, 8, 12, 16 és 20. Axe, bow, maci, sword, unarmed. A maca az nullán van, a mész. Aha. Alkímia. Ezt még nem tudom, hogy kezd majd csinálni, majd biztos megtanuljuk. Drinking. Herbalizmus. Horsemanship. És ezen hol tartok a kutyánál? 3, 1, 8, 10. Ezt így lehetne jobban fejleszteni. Hunting, lockpicking. Ez mi ez? Ilyen dolgokat még nem javítottam. Pickpocketing. Hát jó. Overeating buffs reputation. 51, 58, 87 skalicban. Statics, generál, combat crime, és ez mi? Valami stolen 1984 grosi. Nem is loptam annyit. Hazudik a játék. Kicsit nézz a játékban a lockpicking. 27-et már eltörtem, nagyon jó. Chill time 11 óra. De jó. Dialógus. Aztán vannak statisztikákok. Jaj, ne, megnézni akartam, Muti. Gambling. Ja, megvertek kockázásban. Combat. Tíz embert megöltem, 3 knockout. 5 embert és állatot megöltem. Muszáj etetni a kutyát. És te altél kill 1. Sidekicks. Mi? Itt a paci. Na jó. Ó, van nem romlatusi. Na jó. Amúgy most mit akartam? Question the Karakar burns in the south, find the ginger, the missing Stabli boyt. Itt mi volt? Scavenger. Jó, valami treasure van valahol. Might have done this visit the Stribain Urzit. Do me favor, punch me. You can fight with Milan again. De nem volt elég azt az embert egyszer elverni? A fene. Remélem, az még egyszer el lesz hülye. Minek kell azt megint elverni? Nem értem. Jó, akkor aludtunk, ettünk. Disznók vagyunk már megint, jó. Van nálad egy milcs. Menj vissza ide. Úgy. Egy almát. És jó romlott már. Lopni kell almát. Van itt van alma? Alma. De még elraktam pár romlott gyümölcsöt. Már hogy lebomlott. Mi az almától is disznók vagyunk? Mindegy. Tereza. Hello. A kutyám. Mutika. Nem tudsz valami újat?
lesz-e free? Come along, free. Igen. Ba. Csinálj valamit magaddal, kutya. De tényleg amúgy mennyi forintunk van? 347. Mi van, ha az öregtől veszek? Hogy hívják ott? Tudást. Na bácsi. Ott a bácsi. Jó napot. Good day. Lehet, hogy akkor jobb lenne a pik... Úristen. Na, mindjárt valamit magadról. Szia, Brunner Balázs! Hogy vagyol? I was born at the mill, I live here, and I'll surely die here. But before I do, I've plenty of work to do, and I hope I live to see peace in this land again. Nem tudom, mondjuk egyet. How come you got mixed up in crime? Evil times. The harvest failed, and there was no grain to mill, and a child to feed on top of it all. I had no choice. And meanwhile, the lords in the castle and the monks in the monastery stuffed their craws to bursting. Where's the justice in that? So you took justice into your own hands, is that it? And now you take whatever you need? Pull your head out of your ass, Henry, and take a good look around you. Wars come and go. Nothing really changes. It's the poor that do the dying, and the nobles who reap the rewards. We have to survive somehow. So why concern ourselves? A játékbeli kutyám az agyamra megy, folyton vanyékol. Milyen jó pittyet csinálják vele. Can you tell me something about the other millers? There's a couple of other fellows around here in my trade. Wojciech and Kohelnitz, and Simon and Sasa. Mondja Wojciech. Tell me about Wojciech. Wojciech. He's young and hot-blooded, with a short temper. But he's a fine fellow when you get to know him. His heart's in the right place, and he's always willing to lend a helping hand. Unfortunately, he got himself into a feud with that usurer, the merchant Wolfram Pruder. A slimy bastard he is. And now they're sworn enemies. Shimon, Shasho. What about this Simon in Sasau? An odd one he is, a loner who don't talk much. But he's as dogged as a hunting hound once he gets his teeth into anything. He won't let go until he sees it through, even if he has to walk over dead bodies. Bocka. Itt mit mondok Can you amúgy? tell me... Akármi? Úristen. Nagyon fejlődjön a beszédünk. So Hanush? He treats his people well, but he's tough as an old oak. The way things are these days, I wouldn't wonder if he and his men started kicking some asses. What's Sahan's capon like? Ah, that worthless dandy. So Hanush has to knock some sense into him, or I dread to think what will become of this place when he takes over. Do you know the Do you know Sir Bernard, the rat-eye captain? He's a grumpy bastard, but fair, I'd say. What about the Skalitz folk? God sent them to punish us for our sins. They don't work, they just idle around begging. And you want to keep a close eye on your belongings when they're around. I'll be glad to see the back of them. Ja, folyton csodálkozunk. A lamizsináért ajánlott, hogy elmennének dolgozni. What do you think about what happened? What do you think about everything that's happened? I don't concern myself with the doings of my betters. But this mess isn't good for business. Them two brothers should sort things out between themselves without dragging us into it. I don't give a damn who's king, but that usurper from Hungary has gone too far. Do you know anything about those Cumans? The heathen scum that Sigismund brought here. Why do you even ask? Tudom, hogy Sigismundnak mondják Zsigmondot. Sigismund, that's all. That's all. Backoljunk vissza. De akkor azt már pénzért mutatja meg, nem? I'd like to try pickpocketing again. All right, come behind the mill, away from prying eyes. I'll see you later. Jó van, hogy eldobta. Ez a kutya az agyamra, hogy hol vagy a kutyám? Fejlődjél már, ne ugass annyit, te. Ennyit ugatni ok nélkül? Ja, várjunk, arra megyünk pickpocketelni. Ja,
Jövök. Csoda száguldás. Itt. Na, gyakoroljunk, bácsi. Na, szóval. Melyik volt a googolás? Megvan. Ja, velünk kellett beszélni kell, bocsánat. Hey, Szia. I'll stand here, pretend I don't know you're there. Yeah. You try sneaking up behind me without me seeing you, and take something from my purse. First, you have to rummage in the purse. The longer you do it, the better chance you have of finding something valuable, but also of getting caught in the act. Once you've found something you want, you've got to pull it out, carefully, but fast enough so I don't notice. Try stealing my dagger. It's there, mixed up with other things. Aj, kutya, maradj már, itt mindig ugatol. Na. Mindig folyton ugatik. Na szóval pickpocket. Meg hogy is volt, tartom. Zöldbe vagyunk. Nem jó. Jó, jó. Így. Nyom már. Vissza. Stop. Ugye vagyok, sikerült. That's the way. I hardly noticed you were there. I think you're ready to try it out for real. Best practice on drunks and sleeping folk, so you don't end up in jail before you even get started. Thanks, Pashek. You're welcome. But I'll be having that dagger back now. Jó, training, pickpocketing, lockpicking. I hear you're able to open locks without a key. Will you teach me how? Certainly. Ja, csak most már pénzért tanít. Level 10, az meg 15 kell. I'd like to practice the basics. All right, but it'll cost you. Próbáljuk, hogy megvesszük. Hagle. Ez egy hagle. Ez nem az alkudozás? Jó, mindegy. Now, pay close attention. Goodbye. És kíváncsiak, hogy biztosabb lesz-e a kezünk, vagy sem. Lehet, hogy nem amúgy. Nem ér semmit. És amúgy... Így... A pickpocketing... Will you teach me how to pickpocket better? Certainly. Mit tök ugyanaz van akkor? I'd like to Beginner. practice the basics. All right, but it'll cost you. Az első mindig ingyen, és utána fizetni kell. Aha. Jó, az most annyira nem érnek el a pickpocketelés. Azt nézem, hogy I hear you're lockpicking. able to open locks. Jó, menjünk oda. Certainly. Jó, certainly. Én csak level 5-ös vagyok, ugye? Jó, kokésem. Well, I'll think it. Blablabla. Endőjog. See you later. De várj, volt valami quest nálad. Várj. I'm interested in betting on the tourney. Of course you are. What can I bet on? Let's keep it simple. You can bet on yourself to win the whole tournament. If you reckon you're up to it. Not everyone's got what it takes. If you lose, you forfeit your wager. But if you win, you'll get double back from me, on top of the prize money from Sir Hanush. That's a fair wager, ain't it? What do you say? All right, why the hell not? I'll try my luck. I'm glad to hear it. De akkor az mi a tosz? A nice little wager. Well, break a leg. Literally, I hope. Oké. Take care. Csak. Itt a csajunk. Greetings, Henry. Nem vettünk neki semmit. Fancy doing something again?
I'd love to, Henry, but not just now. Come and see me in a couple of days. You've got to let a girl catch her breath now and then. Lehet vele minden nap sétálgatni. Sző. Mennyi szőjé? Szia. Na szóval először is hova akarok menni? Van valami csillag. Kveszgűr. És egy csillag. Kéne venni zöldséget. Menjek be a városba. Na jó, miért nem? Hol vagy, Paci? Veled nem lehet valamit csinálni? Nem kell etetni meg ilyenek? Tényleg várjál? Várj. Nem raktam el hozzád valamiket? Ja, ez nem, ez csak a statisztikád, jó? Kell nézni azokat a csillagokat. Ugye eltaposok itt valakit a lóval. Valami jó kardod van? Hunting Sword. False Huna. Knight's Hunting Sword. Master Huntsman Sword. Cleaver. Nubble. Decorated Hunting Sword. Ilyen is lehet lopni. Mennyiért árulod? Mit van? Jézusom, jó áraid. Mik vannak itt beírni? Mac 1K, Jézus úristen. Drexis Miskit. 400. Mi a... Jó. Jó, inkább majd ellapom. Szia. Ó, ez mi? Herod Sword. Ez jól néz ki. Merchant Sword. Mi a középső? Piercer. Na szóval. Hol a zöldséges? Rakes, spades, forks, and axes. All you need to tame Mother Nature. Gyere ide. Jesus Christ be praised. Take care now. Mit árulsz? Nyugodott. A bandage. Drinking water. Az meg minek? A fokhagyma, méz. Raw, marigold, menta, hagyma. Ordinary Jackie. Körte. Ezt így vedd meg, close deal.
Reputation gained. Itt volt valamerre egy csillag, meg itt van egy felkiáltója. Hogy ez a lopós nyomi? Úgyse tudok lopni. Te vagy az? Nem. God be with you. Szia. God be with you. Megbeszéltük. A kolbászos. Forget your kindness. Thank you. Alex. God be with you. How are you coping? As well as we can, Henry. You can be glad Sir Radzig took you into his service. I hear you even go hunting with Lord Capon. I've been once. And I don't think it'll be happening again anytime soon. Ah, it's a shame. Because I was going to ask a favor of you. I'm sure you know there's a lot of hungry mouths here, so I thought you might be able to help. I don't know. I'm not such a great hunter that I could feed all the refugees. No, that's not what I meant. It's the townspeople here who have a taste for game. They want to live like the nobility, see? A few of the burghers have been to see me already, to ask if we'd try our luck in the woods. They promised us supplies in exchange. Flour, lard, eggs, and the like. But we can't afford to take the risk of poaching. We're barely tolerated as it is. If one of ours got caught in the woods, they'd hang him from the nearest tree. But I was thinking, you're in Sir Radzig's garrison, and you go hunting with Sir Hans. You could help us. Well, I got away with brawling with Lord Capon, so I don't suppose they'll string me up for a few hares. Great, Henry. I really appreciate it. The local tailor was asking me about getting some hares to put on a feast for a visiting merchant. All right, I'll bring you something. Thank you. You'll be saving us from starvation. God be with you. Beggar's Feast. Isten, adjam rá, mi ez a kutya? Ütök neked egy csirkét, hol egy csirke? Várjál, mindjárt szerzek neked kaját. Valahol erre voltak csirkék. Ez egy kutya? Volt erre csirke? Itt nem. Húsi. Na mi van? Beszólogat itt nekem. Valahol voltak itt csirkék pedig. De menjünk el erre hátra. Itt a pottyantós. Na most bizony nem találok egy csirkét sem, akkor kéne. Pedig eddig itt járkáltak. Itt egy ajtó. Itt ki lehet menni. Nagyon jó. Mi a fenér mennek ki erre? Biztos. Egy csirke? Van egy csirke. De majd találok, amikor nem keresek. Mi az a csillagizé? Valamelyik költök adna még kövesztet. Mondjuk te. Állj már meg. Állj már meg. God be with you. Do you need anything? Nem tudom. Akkor nem. God bless. Mire amúgy tőled mit lehet venni? Goodbye. Bírban, dagel, hús. Pork. Na jó, veszek egyet a kutyának. És nincs kedvem, hogy hívják ott keresni.
Így. Így. Csá. Na dogó. Stop, heréződj meg. Mudika. Mut. Nesze, Look what kaja. I've got for you. You'll love this. Nesze. Hús. Na. Mit ugatsz mindig? Na, balandkutya. Ki az, te vagy a csillag? Good day to you. What do you need? Aha, ő a Do you know csillag. if there's anyone around here who could use my help? Could be. You're the blacksmith's son from Scarlets, ain't you? The bailiff here could probably use you. He's got some jobs for the Scarlets refugees, but he's not sure who's good for what. He was moaning about it here yesterday. Good luck to you. Hoppá. Milyen kockáztatás? Új, száguldok. Tényleg lockpicket vajon melyiktől lehet venni? Amúgy ez a hely itt mi ez? Upszi, bocsánat, ide nem lehet. Ne, nyugi! Ne hívd rám a katonaságot, létszi. Nyugi van. Szerintem be lehet menni. Na, hagyni. A pereces volt. Itt a zöldséges. Itt a mérlegelő. Na. Konrad hígő. God be with you. God be with you. Let's ready. Karot, kamilla, drinkig, faj, garlic. Ez mi a tosz? He? Spellbook on a strangle can only be read after achieving level 5. Jó, drága. Small blacksmith kit. Viszont ez kéne, hogy a fegyvereink, ugye azok is leromlanak, mint a ruha. 121. Csak azt nem értem, hogy működik. Repair kit, és enter every way, frank of the this hammer, pill, ez maga a ruha. Köszi a követés. Simat. Fenét lehet ezek, hogy működik, ez tök drága még. És ez is megromlik. Szek egy ilyet, kipróbáljuk milyen. De nem így. Na, ezt félre nyomtam. Mik vannak nálam? Tudok megjavítani egy ruhát? Akkor meg kéne venni. Elmegy egy csomó lóvé. És megyek itt, az 120, az is 120 kb. Na jó, próbáljuk ezt. Egyet. Close the deal. És akkor hogy működik az? Isten, ez a kutya folyton sorás vizet iszik. Move, drop, item info, equip. Itt a rajtam lévő ruha, gondolom ezt már nem lehet megjavítani. Short, le. Vannak gőzem nincs, hogy működik. Item info van, meg ilyenek. De akkor hogy javítod? Lehet, hogy még nem tudjuk. Mindegy.
Az a B betű ott a messzeségben, az velünk ennyire jó. De rohadt messze van az a bármi. Talmberg. Ne, összebb így. Jó, hol megvan, ezt kerestem. Ja, ez a kulcsos. Jó, azt is valamint ki szerintem. Ez mi? Activity giver, itt egy kérdőjel. Meg felfedezetlen hely. Jó. És itt most hova megyek amúgy? Van az a betűnél mi ez? Question the... Ja. Azokat ki kell kérdezni. Ja, már tudom, mit csinálok. Oké, megvan. Paci. Mindig a hátán mögött van. Szia. Hát, ember, most nem szálltok fel a lóra, te? Ugye elütlök. Nyomi. Kizsebellek. Akkor szerintem megyek erre. Mi hát az a másik csillag? Mindegy. Jaj, nem itt le kell. Nyugi van. Na, itt vannak a tyúkok. Akkor elmegyünk, és azoktól megkérdezzük, hogy mi van. Remélem jó felé megyek. Toncillat ilyen, kros. Gyere kutya, de ne ugass meg, kupán csaplak. Azt tudom, mik vannak nálam per pillanat, muti. Pandog az van, jó. Túl sok értelmes dolog nincs nálam. Valami hófkik bió. Te egy baleset? Vagy ez csak így úttorlasz? Aha, csapda. Gyere, te szemét. Meg ne szúrd a lovamat, mert fölrúglak. Te szemét. Te kezdted, te szemét. Na, mi van? És ezt komolyan gondolod, haver? Hajj már meg. Ne, segítek. Te szemét. Jaj, köszi a vérzést. Mennyi kell? 4, de jó. Ugye fene vigyel. Szemétláda. Loot. Iható víz. És a kutya végignézte sem. Igen, mert még nem tanulta meg, hogy mit kell megilyet.
Akkor csinálni, feljebb kell vinni a szintjét, csak hát nem megy egyről a kettőre. Egy kis grossi, de jó. Milyen sapkád van? Add ide. Az itt nem jó. Hú, már milyen kesztyű. Hát bár elég rossz állapotban, de mondjuk el lehetne adni. Hát ezeket 21. Szóval eléggé leromlott. Ugye túlterheltek leszünk. Bring Alex Haremit 1/70. Szerzünk kust, akkor azt neki kell adni, mi? Aha. Jó. Csak meg vagyunk sérülve vele, jó. De majd ha feljebb megy a kutyának a szintjét, lesz majd még egy parancs, amit majd tud. Az, amikor rá lehet uszítani az emberekre végre. De hát még butuska szegény. Amúgy itt van valami más érdekes? Nem mi? Biztos ki akart volna rabolni. Jaja, majd rá lehet. Csak még nem eléggé fejlődött sajnos a kutyu. És kicsit meg vagyunk sérülve. Na mindegy. Amúgy egyetlen jó irányba megyek? Kb-ja. Jaj, tényleg még erre mentünk azzal a nyomoronccal. Ott volt egy accident, azt megnézhetném. Hát, aki tudom lootolni. Akkor viszont itt felmegyek. Ezt a fegyvert tedd már el emberre. Hát csak arra kéne rájönni, hogy hogyan lehet a cuccokat javítani. És jól jelöltem ki amúgy? Ja. Na gyerünk, paci, menjünk arra. Horsemanship is fejlődik. A lovan még mindig nem tudja ezt átugrani. Sajnám. Na majd megtanulja az egy paci is. Paci még nem rég van meg, úgyhogy ez fejlődni fog, mint állat. Főleg ha használom. Hol volt az accident? Ez volt az. Ja. Meg folyton ugat, mint egy balandkutya. Szokott lenni loot, de akkor lehet, hogy itt most nincs. Olyat is fog tudni majd csinálni a kutya, hogy keres, meg ilyenek. Azt meg nem tudja. Azt sem. Nincs itt semmi. Ez meg sem érte. Vagy nem jó helyen vagyok? Akkor az arrén volt, mi? Ja. Ez nem az az accident. Hol láttam azt? Nem ott semmi. És túlmentem már rajta, mi? Vagy tényleg ez volt az? Mindegy. Menjünk az A betű felé. Ezt ugord át, paci. Akkor ne. Akkor itt elkanyarodunk gyönyörűen. Szóval valami házikó. Átugrod, ügyes vagy. Mi ez a vityilló itt? Meg kéne lesni. Itt egy kutya. Mi ez a hely? Kik laknak itt? Nincs erre semmi.
Szia, kutya. What was that? Kik laknak itt? Hello. Hey! Szia. Is someone there? Ja, én. What in the... Looking for something around here? What? Hát csak nézelődök. Lehet veletek beszélni? Szia. What do you want from me now? Mit tudom én? Ezt. Do you know of any charcoal burners in the region of Neuhof? Now let me think. There's a crossroads halfway between Neuhof and Ratai. One road goes east to the farm, and from there you can see the creek and the other side of the hill. There's some of them thereabouts. Thank you. Adjó. Luck then. Már hangmosom magam. Hogy beszóljanak, hogy nézzünk ki. Nem enged egy kupac akármi. Az amúgy ez egy út akar itt lenni? Nem, de én elmegyek arra. Hát itt csak át tudok menni. Gyere, paci. Mi ez a tűz itt, vagy mi ez itt? Földút legyen a lómi. Mi a fene? Ez egy hulla. Mi a pokol? Ez nem tűnik balesetnek. Ó, de jó. Ó. Ez milyen... Mi van? Mi Dandelion? De mi a fene történt itt? És egy boszorkány leesett az égből, vagy mi? Szegény. Ez nem tűnik balesetnek, most nem azért mondom. Motorhiba seprűben. Hát nem tudom, de ez érdekes. Spontán meghalt. Hát furi. Hát jó, van, menjünk. Ja, ez nem az a galop, ez a galop. Az ott valaki? Vagy csak egy szikla? Vagy egy fatörzs? Vajon itt átmegy a ló? A vízen. Ó, hál' Isten. Kicsit nehézkes vele néha a közlekedés. Az még arrébb van, de akkor itt van valami. Vagy nincs. Egy ilyen kis pihenőhely. Mondjuk aludhatnánk egyet. Meggyógyulna a törésünk, vagy vágásunk, vagy mi az. Hát... így mehet. Egy nyújcóra. Csak 30%-os a komfortunk. Hát felháborító. És le közben gyógyulunk is. Mi ezt a húst egyesével kéne elvinni annak az embernek? Szóval, biztos, hogy nem. Na, sor értem, miért nem volt annyira kényelmes. Itt volt a kutya popója. Mert mindig a hátam mögött vagy, paci.
furi. Yeah. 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 De jó irányba megyek. Y. Ez egy másik albetű is van ott, oké. Te kellett volna menni oldalvészt. Yeah. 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 Dök itt vissza. Ennyi, paci. Akkor mi arra az erdőben, vagy hol? Vagyunk, gázló, azaz. Kicsit nézni, kanyarodni a pacival. Itt egy komp. Akkor itt kell keresgéljek, oké. A komp van. Van almáig, de jó. Nem feltűnő, ugye? Ez csak alma. Mi már túl terheltek leszünk, miért? Alig van nálam cucc. Lopott alma van. Armor potion, ezt nem armor potion. Ez karizma növelő potion, aha. Ezeket el kéne adni. Van fake nevem, nem tudom minek. Jaj, azt... A haremit az viszont megromlott, aha. De nem kő. Ezt meg el kéne adni. Moonshine. Az mire jó? Azokat meg el kéne adjam, lenne egy csomó pénzem. Nem tudom, miért van nálam só. Ja, amúgy most a másik kezemben, hogy hívják van? Ja, persze, ez a minyavaja. Kéne valóban szereznem a lockpicket, hogy gyakoroljak. Jól láttam, hogy very easy, ezt talán sikerülne kinyitni. Ja. Nem akartam elővenni. Ezt rakd el, köszi. Nem tudom, labdám. Milyen gonosz vagyok. Ilyenkor be lehet rakni a lóba. Csak azt nem tudom utána, hogy szedem ki a lóból, amit elrakok a lóba. Próbáljuk ki valamivel itt a moonshine. Vagy ne azt. Mondjuk a sót. Move to horse. Jó. Ismeretlen potion. 93 egész. Sok. És ez miért jó? Biztos. Van egy csomó ősi map nálunk.
Jó, majd megtudom, hogy akármi. Ez csak 0,4-4,3 a bandagál. Mindegy, akkor rakjuk ezt át. 92. Nincs is rajtunk, ugye? Ja. Akkor mégis rajt. Ja, ott az a kereszthajó. $90,8. Ez Dick Doggert rakjuk már át. Úgy. Nya. Szuper. Most ezek nem kelnek föl soha. Na jó, és ha bemegyek, akkor meg nem ölnek meg. Jó napot! Hát akkor talak. Leave me be. I want to sleep. De... beszélnem kell veletek. Shit, son of! Pickpocket. Persze aztán meg agyonvernek. Leave me be. Hát egyik se akar fölkelni. Na így fölkeltek? Ezt meg fogom bánni. Nem tudok itt mozogni. Na. Hihi. Na, fölkeltél egyből? Nem is igaz. Tamás, nem lehet fölkelteni őket? Már reggel van. De akkor hogy beszélni? És nem beszélni kell velük? Elmi a gombot nyomok. Hol ez a kis bigyóm? Nem látom. Jó, nem tudom, hol van. Akkor nézzük meg így. Nem így. Questlog. Hogy mellé nyomkodok, na. De most nem beszélni kell velük, vagy mi a fene? John the Carrocal Barnes in the South Find Ginger, the Missing No Hoof. Stable boy. Tehát hogy a bánatba kérdezzem ki, nem akarnak velem beszélni? Ja, még rajta ülök, ahol van. De nem akarnak felkelni. Megőrülök. Hello. Az egyik elpárolgott. No. Clear off. És mit csinálják velük? Na, akkor fulladj meg. Hát nem tudom. Vagy lehet, hogy nem velük kell beszélni. Ezt is ki lehet itt rabolni. Jó kis szénlelőhely. Erre elmegyek. Nem, akkor már kimászok a terepről, ja. Azt mondjuk tudni, hogy játék szerint hány óra van. Ja, várjunk? Nem így. Skip time, megnyomjuk. Hát ilyen hajnali 6-7 óra van ott. Nem tudom. Tekerjünk egy kicsit. 2 óra. 8-kor már csak felkelnek, nem? Nem is értem, csak hajnali 6-kor zaklattam őket. Nem tudom, mi a bajuk. Na. Végre. Jó napot! Good day to you. Good day to you. Keresem a gyömbérkét. Then why aren't you looking for him at the stud farm? Because he fled from there and supposedly went to see some charcoal burners. Well, he didn't come here. You'll have to try elsewhere. Farewell.
És most pickpocket. Aha, fenéket, de hogy is. Na. Egy márébb. God be with you. Have you seen Ginger around here? Who? A boy with ginger hair, a stable boy from Neuhof. No one from Neuhof's been here. Bye. Akkor is, meg volt még egy harmadik, az most véglegesen eltűnt. If there's something you want, better ask me first. Jó, hát most honnan tudtam, hogy téged kell kérdezni, te? Could you help me? Depends what you want, doesn't it? I'm looking for Ginger, a stable boy from Neuhof. They say he ran away and joined up with some charcoal burners he used to hang around with sometimes. Sorry, there's never been a lad called Ginger around here. You have to try somewhere else. És miért mondanék neki? És miért hazudnának? Már 6-os szinten van a beszédkészség, bigyong. Karizma 5-ös, 7-es a harc, akármi. És ezt miért mondanám ezt neki? Ha nincs itt, akkor nincs itt, nem? Mindegy, nyomjuk A meg murder's ezt. been committed at Neuhof, and that boy likely knows who did it. It's vital I find him. There's been murder aplenty in these parts of late. But that Ginger lad really hasn't been here. There'll be a lot less murdering going on once I bring those bastards to justice. So how about helping me out? Calm down, lad. For the love of God. There's been no one like the boy you want round here. But then again, there are other charcoal burners. Try them. You might want to hurry. You're not the first to be asking about him. And the others weren't exactly a noble-looking bunch. Although they were generous with their silver. They didn't happen to say what they wanted him for? No. But they definitely didn't look like they wanted to invite him to a feast. Do you have any idea where else he could have gone? You said he was friends with the charcoal burners? Well, you'll definitely find some in the forest between Neuhof and Uzhets. There's good spots around there. But that forest is huge. I could spend weeks searching. Then follow the river. That's how you found us, isn't it? Where there's charcoal burners, there's always water nearby. All right, I'll go and ask somewhere else. Take care now. Ciao. Szóval mindig a folyó mentén vannak ezek a szenesek. Jó, és akkor gondolom, itt kéne akkor tovább menni, nem tudom merre. Akkor arra. Mi? Szól van. Ó, Jézusom, mekkora erdő. Az jó messze van. És jó nagy erdő. Az erdő, ahol vadásztunk a kis kapunnal. Tuti. Na gyere, paci. És már valaki már kereste ezt az embert. Jé. Valami crossbigyó, keresztényjója. Itt van valami. Egy bokor. Ja, csak ilyen szín a bogja. Bekukkantunk ide. Mert miért nem? Ezt elvihetem? Interesting. Érdekes hely. Tényleg azt nem lehet az enyém. Googolva? Nem. De... Hát egy birka. Ezt se lehet elvinni. Birkák.
És itt miért interesting ez a site? Mi van itt? Nincs itt semmi. Miért érdekes, hogy itt van egy rakat pipacs? Tudja, hogy nem azért érdekes. Célba dobáltak itt. De nehogy már ezeket ne lehessen elvinni. Azért mondom. Halberd. Várjál, pick up. Leszünk súlyozva megint. Dagger. És egy kis kumán ax. Akkor azért volt érdekes ez a hely, mi? Szóval ezeket át kéne rakni a paciba. Amit utána nem tudok kivenni. Vagy így van nála a lónál a cucc. Inventory. Várjál. Low speed 28, capacit 158 kurázsi. Health stamina. A dogó. Megetni az inventoryba. De honnan tudom, hogy amit a lóba rakok, azt honnan szedem ki? Fene se tudja. Kicsit nagyon túl vagyunk súlyozva weapon. Mi van nálam? Kumán X 100%-os. Wow. Király. Carpenter Axe, Kumán Long Distance, Poor Quality Arrow. Nem, de akkor túl leszünk súlyozva. És ilyenkor eltűnik azután az a jelölés, hogy érdekes ez a hely? Ja. Vagy legalábbis csak rajta állok. Na mindegy. Birka. Mikor nem ugrasz, pacina? Ez nem érdekes ez a hely. Ja. Nem spinteltem, akkor túl vagy terve vagy. Mondjuk kutya. Fejlődhetném már tovább, hallod-e? Mit kell veled csinálni? Ezt meg vagy dicsérni. Nem értik? Én sem. That's my boy. Fejlődjél már. Na. Jó, itt vagy, okos. Van valami vicsilló. Ez sem érdekes. De egyszer, amikor overloadolva vagy. Bár csak tudnék lockpickelni. Csup-csup. Kegyetlenül nehéz ebben a játékban a lockpicking. Egyetlen egy ládát sem tudtam megnyitni. Egyetlen egyet sem. Ez víz? Ja. Van kutya? Itt egy accident? Oh. Hát most nem azért mondom, de ez nem tűnik balesetnek, szerintem.
Egy almát tettek a fejére. Ezt nem lehet kilútolni? Mutika, arra vinne ide a popódat? Köszi. A kutya popóját nem szeretném kilútolni. Hát, hát akkor elviszem azt így. Miért is ne? Őt nem lehet kilútolni? Hát egy még tök jó alma. Nem tudom elvinni, de... Ennyi. Talán mosféle baleset, és ide föl lehet menni. Nem. Most ezeket miért nem vihettem el? És én éppen gyalulni akarok? Bárcsak tudnék lockpickelni. Ja. Jumpolni sem jumpolhatok. Itt egy kis gaz, ez melyik? Tudom, minek gyűjtögetek gazokat. Mindegy. Ott marad. Hát érdekes egy baleset. És pacim, hogy mi a jó életért nem tudsz ezen a kis buckán átmenni? Ugord át. Hát mondjuk ég valami, az mondjuk nem túl jó jel. Gordáltam, ugrott ez az. Hát, hogy megtámadták ezt a kis falut. Harcolni kell, akkor meg jól lenne, nem lennék túl terhelve. Pü. 94, drinking water, az nem tudom, minek kell nekem, de mindegy. Így jó lesz. Átugrott, ez az. A király. És ez a ház ég, vagy csak simán begyújtottak? Mert itt már nem voltunk amúgy. Mondjuk először is ezt mindjárt megoldjuk. Egy. Adom azt a hülyeséget, így le lehet ütni. Ja. Elkaparásszál, kutya? Gyere ide. Hát a fejlődöl végre. Look what I've got for you. You'll love this. Na. Tisztára jól van tartva a kutyuli. Ami ide kellett, hogy jöjjek, mert szerintem nem. Hát persze, hogy nem. Mindegy. Itt már voltunk. Itt egy villager. Innen kezdődött az egész nyomozásos hadművelet. Akkor mindig itt vannak. Ja. Mehetünk be az erdőbe. Juhéj! Egy házikó. Ugye megkérdezzük, hogy mi a stájsz.
Keneport. Greetings. What do you need? Nem tudom. I'm looking for charcoal burners in the region of Neuhof. There's some in those big woods east of Talmberg, but I don't know exactly where. Thank you. Hát akkor valahol az erdőben, köszi a segítséget, szia. Bye. Veled is lehet beszélni? Good day to you. I'm looking for charcoal burners in the region of Neuhof. Neuhof. I know there's some in the woods south of Uschitz, and more just above Neuhof. They're the only ones I know of. Thank you. Farewell. Adjő. Csa-csa. Milyen kutyám meg folyton csak ugat. Ezt se lehet elvinni? Nem. Erre voltunk vadászni azzal a nyomival, a kapunnal. Micsoda les van itt. Interesting sight. Nem tudom, nem látok semmit. Csak vadászok. What do you think? Hunting, of course. The bloody insolence! A poacher owning up to it without batting an eye! You'll be thrown in jail for that, you bastard! Mi? Jaj, nem lehet vadászni? Hát azt honnan tudtam volna. Look here. Can't we fix things some other way? Maybe I could pay a fine? A fine? Forget it! Jail is the penalty for poaching. That's the law here. Supposing I were to pay the fine to you directly? The law is quite open to interpretation. It would depend how much the fine was. Mi, hogy nem adok annyit? Tényleg amúgy le is csaphatnám, nem? Akkor biztos, hogy lejjebb megy a reputation. Az, hogy túl kevés. Hát, még offert szancel. Azt mondom neki, hogy 30, akkor elzavar a francba, és akkor megölöm. Ez itt túl kevés lesz, fogadjunk. That won't do it. Right, better come along with me. And what if I don't go? Then I'll make you. Try it. Gyerünk, haver. Hülye vagy. Várjál, rajta maradtam a lovon, te szemét, várjál már, hát lejövök a lóról, te állat, te. Normális. Nyomoronc. Várjál már. Várjál, a lovot hagyjuk ki, a lovat hagyjuk ki, te szemét. De várjál, ez így nem jó. Gyere arrébb egy kicsit, áú. De nem már, várjál már. Te szemét. Hadd üssek már be egyet. Nem az, hogy te ennyivel jobb vagy. Csaló. Várjál. Nincsen súrrender. Hogy kikerültél? Az anyád. Akkor széjjel verlek. Valahogy jó vagy, haverról, hagyd meg. Azt bírtad, azt meg én. Az jól esett, várjál, ne. De csavargasd már akarom, te szemét, megrúglak. Te szemét. Most ő rúg, jó van. Széjjel rúglak. Akkor miért nem tudok nagyot behúzni neki? Ezt nem értem, miért nem működik. Te szemétláda. Halálig. Halálig megy, te szemét.
Mi van? Fáj? Kunda! Az vagy, te vagy a Kunda. Well then, was it worth it? Akkor is megöllek, ha meghalok. Na, ilyenkor vajon mi van? Nem halok meg? A kutya az itt szimatol, az biztos. Nem tudom, mi történik. Nem az karizma növelés. Egy kis almát, jó az. De most nem tudom, mi történik. Fel se tudok állni. Emberünk ott áll, én itt megfekszem. Aha. De hajj már meg. És felálltam. De ölj már meg. És így félholtam mászkáljak, de jó. Nem vérzek, szóval nem tudom bebandagolni magam. Nem tudom, nincs ilyen harakiri mozdulat, vagy valami? Hol az az ember? Hadd ölessen meg vele magam. Gyere, ló. De nem már, akkor leugrok egy sziklán, vagy mit tudom én. Félholtan ez így nagyon jó. Na jó. Azt hittem, hogy legalább megöl, és akkor utána a game over van, utána akkor lehetne újra kezdeni. De hát nem. Ja, akkor most itt vagyunk, aha. Jó. Ja, érdekes mechanizmus, jó. Okos maci, gyere. Itt van ez a kampocskácska. Megverjük akkor a reggelt. Hogy volt ez? 8-ra, így. Azt hittem, hogy simán elverem, de hát nem. Jó, azok a nyomik felkelnek, ezt rakd el. És tudom, ezekkel megint kell beszéljek. Meg nem veletek kell, nem veled, hanem velem. Ő mindent tud. Good health to you. Good health to you. Could you help me? Depends what you want. Jó, és ezt pörgessük. Igen, nem tudod. Akkor mondtam neki ezt. Calm down. Sütze, jó. They didn't happen to say no. La, jó. Do you have any? You said he was Jó, pá. Csak. May the Lord watch over you. Jó, figyelj rám, az úr nagyon. Lehetünk. Ide. Menjél szépen, paci. Úgy, okos paci. Ja. És csak azt nem tudom, azokat a fegyvereket akkor újra fel kell szedjem, mi? Pedig azok nekem kellenek. Mi a harc? Mi van? Mi? Ki? Hol? Mi a harc? Mi? Ki támadott meg engem? Mi van? És miért vagyok támadásban? Nem értem, mi van. Meg akart ölni egy harcsa?
Mi a pokol van itt? És miért vagyunk ilyen harci készültségben? Mindig ezt elolvasom. Pascal Grob halt meg itt. De most miért pümpüröng? Miért van ott a kardjel? Ki akar megölni? Mi? Ki? Hol? Nagyon nem értek semmit. Nem értem, milyen támadásban vagyok. Biztos. Na. Mindegy, akkor nem beszélünk. Paci, ki tudsz menni? Ez csak egy pukkanó. Az. Merre volt az interesting site? Valahol. Mindegy, menjünk a bebetű felé. Hát a bajba kerülök megint. Átugrott. Majdnem. Ott egy paci. Ezt meg akarom lesni. Milyen szép. Inspect horse. Kicsit jobb a miénknél. Épp csak egy picit. De szép paci vagy. Há. Kicsit könnyebben fordul. Meg sokkal gyorsabban megy. Akkorákat ugrik, mint a nyavaja. Hihi. Jó, hát ez most itt pont nem Góriát, de mindegy. Gori. Jó, egy helyben nem Góriát, sajna. Elakadtunk egy bokorban. Gedd el a bokrot. Menjünk már itt, paci. És miért nem tudsz ott átugrani? Simán át tudnál. Menjünk át a katrágyadomban. Menj már át. Na végre. Hú, micsoda sebesség. Archery range. Mit hol az archery range? Mi hol? Jó, hogy nem látom. Mindegy, akkor ott van valahol. Olyan szépen megy. Itt van valahol egy folyó. Jó irányba vagyunk.
Fogyasztás. Na, akkor itt kell keresgélni őket, de jó. Jó nagy terep. Ez nem egy folyó. Ez az. Na, akkor folyó mentén kell keresgélni. Be tudsz menni a vízbe, Paci? Vagy csak itt egy kicsit a sziklákon furán mész? Egy fészek? Király. Ezt hogy vettem elő? Így. Vagy lóhától nem tudsz nyilazni? Hogy hosszan kell nyomni? Vagy nincs a kezemben a fegyver? Ja, nem volt a kezemben. Oké, és nem másik. De mit csinálsz? Oh. De miért lövöd el egyből? Célozz már be előtte, te. És miért lövi el egyből? Valamelyikkel céloztam pedig. Hülye szegény. Mindegy. Biztos egyszer eltaláljuk. De mi eddig az R2-vel becéloztam? Most miért nem akarja becélozni? Hülye. És miért nem használja normálisan az ígyat? Miért lövöd el egyből? Idiót. Ezt hagyjuk. Ezt is rakd el. Van valami gomba. Egy kis lepióta. Ez is van itt. Nagyon jó. Ezek az izérakások itt. Erősen kivágták a fákat, itt nincsen egy comb. Te is most hívom az igazi lovamat, az előjön. Szia! Na, mondom én itt egy comb. Mi ez? Interesting sight. Moonshine, Savior Schnapps. Hát akkor itt jól körbenézünk. Isten, de ezt nem tudom kinyitni. Nyusz. Jó napot! Good day to you. Do you know where I could find Ginger? Keresek egy gyömbért. Gyömbér. Ilyen neve van, tudom. I've heard he's friends with some charcoal burners. I know you mean. He went not long ago to the charcoal burners by Talmberg. And just follow the stream to the west. Nekem te gyanús vagy, nem hazudol?
God be with you. I'm looking for Ginger from Neuhof. Do you know anything about him? I know him. What do you want of him? There's a few questions I need to ask him. Well, you'll have to go somewhere else to find him. He doesn't come here much. Are you hiding him here? Szerintem jó volt egy gyilkosságnak. So where does he usually go if not here? You think we're the only charcoal burners in these woods? Probably not. But this is a big forest and I don't have time to look under every stone in it. And you don't need to look under every stone. All you have to do is follow the river, and you might just run into another camp. Szerintem ezeknél van amúgy. Jó, ezt mondom, csak elég alacsony a karizmánk, úgyhogy nem hinném, hogy sikerülne. De valószínűleg lehet, hogy tudják, hogy egy gyilkosság szemtanúja, nem? Ne jó legyen ez. I really must speak with him. A murder was committed at the stud farm, and that boy probably knows who did it. I have to get him to talk. And you think he had a hand in it? Hard to say. He ran away, but on the other hand, it seems he stabbed one of the attackers. Well, you put it like that. It's clearly urgent business. I do know him. Not personally, but I've seen him around. He's friends with the charcoal burners down by Talmberg. I know he hangs around with the twins there. Downstream by Talmberg? Somewhere by the castle? If you follow the river to the west, you're bound to run into them. Oh, one more thing. Yes? Some other men have been around asking about him, but they weren't as convincing as you. Good luck to you. Már megint a sorat vissza, bolondkutya. Ez nem, hogy más is keresi. Ugye meg fogják ölni azt a nyízét. Embert. Hogy miért interesting ez a site? Mert valami jó lopni való még? Amit el is tudok vinni. És azt mondja, hogy akkor arra menjek. Hát jó. Itt nálatok valami érdekes cucc. Miért kell nézegetni? Mert jó munka, állsz és nézed. Mondjuk, ugye, merre akarok menni? Arra. Akkor hátat fordítok, így, fütyülök. Ja, túl közel volt a ló. Gyere, Paci! Jó van. Mondjuk itt nem tudunk felmenni ezen a meredeken sajna. Fel tudsz menni, Paci? Ez az. Csütőt meg nehéz irányítani. És hát, hogy meghard élre hányták szerencsétlent. Mondjuk itt van a út. Ó, de jó. Mi már 7:30? Ó, az én kis kóróim. De jó. De legalább se hasonlít hozzá. Lepke. Azt hittem, hogy van ott valami.
Jó irányba jövök. Kb. Ja. Jó, feljöttem ide. Út. Az az a betű, itt lent. Most nem innen jöttem, ugye? Akkor hülyét kapok. Nem, ez új kamp. Ez egy kill, Budnet Twin. Hey, már meg. God be with you. True. Where are you hiding, Ginger? How did you... What the hell are you talking about? Don't try that one on me. I know he's friends with a pair of twins from here. I'm here on the orders of Sir Hanush, and I need to talk to Ginger about the raid on the stud farm. If Sir Hanush sent you, then you should deal with those two cutthroats who've been creeping around here asking about the poor boy. Once you take care of them, we won't have to hide him anymore. Cutthroats. All right, I'll deal with them. And then you'll tell me where you've got Ginger hidden, right? Right. You get rid of them, and I'll tell you. So where can I find these bandits? I'm not sure exactly. There's lots of places to hide around here. But they came and went over the bridge, so I reckon they must be somewhere between here and our neighbours. That's a lot of woods to comb through. Not all that much. There's a path around there somewhere leading to an abandoned camp. Farewell. Charm. Game shoved. Hát csak ezt a kis területet kellett nézni, de jó. Szóval mindig az a izéja. Ja, az lesz. De hol lesz ez, betalálja meg őket? Inkább menjünk pacival. De Sunyi, mindig a hátam mögé kerülsz, te. Sunyi paci. És hol a bánatos toszba keressem őket? Mekkora terület? Ló nélkül már sehova. Milyen pacifista lettél? Ja. Killed bandits. Oké. Azt mondja arra. Miért te itt végig gyalogolnál ezen az úton? Már mentünk 20 millió kilométert. Ez az, paci? Meg kell növelni a pacinak a szintjét. Különben soha nem fejlődik sehova. Jó, a bokrokon nem lehet átmenni még mindig. Hát ez az. Nem levalgolok rajta, akkor soha nem lesz jó paci belőle. Csak lassú. Na. Hát mi bújt itt elő, te kis szemét. Várj, vegyem elő. Ez az. Amúgy van pajzsom is, csak nem használom. Senki. Csak én. Megkunok. Zsigmondnak az emberei, akik most megölnek engem. Meg kéne tanulni, úgy harcolni, hogy te a TH.
Kicsit erősek amúgy. Én csak picit. Nem, hogy gyere kell oda menni és sunyulni. Így, hogy suny. Bírom, néha olyan szövegeik vannak, hogy behalsz, besírsz. Néha csak szimplán csúnyán beszélnek. Na várjunk csak. Mik vannak itt nálam? Kis moonshine. Ez csak részegét, ez az nem jó. Spirit. Plusz 5, 10 energia, alkohol 20, de az a baj, hogy meg akkor izék leszünk, szédelünk össze-vissza. Ismeretlen potion, nagyon jó. Ez mit csinál? Ez meg nem tudom, halucinációt csinál, nem tudom mire jó. Semmi értelme. Shieldet vett fel. Stubborn slaves damage, blunt damage, defense, karizma. Mióta van egy karnak karizmája? Érdekes. Durability, kondíció 51%. Meg kéne tanulni, hogy hogyan kell javítani a kardokat, meg ilyenek. Na. És felkészültem, megyek oda. Majd mindjárt. Szerintem akkor is legyaknak. Hol volt az albetű? De miért nem erre voltak? Ilyenkor lejjebb mentem, és ott voltak. Ez irányba megyek. Egy körözt. Kihalt meg Martin Lupac. Vagy Lupacs, nem tudom, hogy mondják. Nyuszi! Gyere ide, Nyuszi! Csak meg akarlak ölni, gyere vissza! Na jó, hagyjuk ott. Innen indultam el, ugye, ott a pació, és arra mentem, nem? De, na. Ennyi. Ó, ember, mász már fel. Valami jó kondíciója emberünknek. Ez mi ez? De jó. Ki lehet nyitni. Jó. Hiszem magamban, nem érdekel, hogy túl leszek súlyozva. Akkor érdekel. Egyél almát. Ez dobd el. Úgyis már meg van romolva. Ismeretlen potion, nem tudom, minek viszem magammal, nem kell. 92 egész, nem tudom mi. Jó, ezt dobd el. 91. Poor quality. Ezt nem adom. Mik vannak még nálam? Ez 0,3 súlyos spirit. Ezt nem akarom eldobni. No. Ez dobd el. Nem.
Rakd át a lóba. Yes. Kösz. Utána örökre ott marad a lóba. Itt van a kampjuk. Ez mi volt? Ah, hülye kutya. Hát itt nem igazán lehet megsettenkedni, kicsit nyílt a terep. Hol a kutyám? Maradj itt. Hol vagy? Mutika? Muti? Dogó. Gyere ide. Maradj itt. Wait here for me. Ennyi szörög. Marad. Stay. És ne vonyikolj. És pont erre néző, de jó. Erre nem lehet megközelíteni. És nem akarok körbe menni. És te altéháznak, te. Pont rossz helyen áll. És honnan fog fejlődni a steal TH-m? De ez csak egy, hol a másik? Nem ketten voltak? Á! Mit forgolódik? Egyfolytában forgolódik. F5 van ebben a játékban? Hát mivel PS5-ről megy, úgyhogy nincs. Csak nem rajzolok egyet a kontrollerre. Na jó, hát most ez így úgy tudom megsettenkedni, ez így hülyeség. Úgy lehet PC-n is ezt játszani. Na jó, mindegy, próbálkozunk, hát a növekszik a steal TH-nk. Kíváncsiak, mikor vesz észre. Szia! Hey, is there anything you'd like to buy? Ja, persze vásárolni akarok, szia! Te miért trader vagy? Come this way, neighbor, for the finest game around. Nem akarsz megölni? Hey, fella, come here. Ja, jó. Szia. A pócsor az a vadász, amúgy? Vagy ez mi az? What'll it be? Poaching. Poaching. Ja, az orvadász, nem? Poaching is a crime. Show me what you have for sale. Van mindennel, aha. Olyan húsárus. Orvadász, ugye? Ez egy crime. Hát kibelezte. Venison, wild boar, hares, partridges, just say the word. A kutyukám az jöhet. Ne vonnyékodj, gyere. Baland kutya. Do you want to buy some game? És mi azt mondom neki, ez crime. Poaching is a crime. Poaching, well, forbidden. But I'm no poacher. Hát akkor mi vagy? I'm a traveling butcher. Traveling butcher. Keep quiet, fura.
Így azt mondta, hogy butcher, yeah. A traveling butcher? Of course you are. Believe me or not as you choose, but tell me what you'd like to buy. I don't want to buy anything, thanks. Very well then, some other time. Azt hittem, hogy lehet vele akkor izélni. Amúgy itt mi van nálad? Ez mi? Kutyámnak jó lesz ez a kaja. 38. Gyere! Mutika. Muti. Jó kutya először is. There's a good doggy. That's my boy. Hát a fejlődik már végre valamikor egyszer. Fú. Look what I've got for you. You'll love this. Jó dagat kutya lesz. Nesze. Túl vagyok terhelve. Ja, hús miatt. Droppold el. Nem kell ennyi húsi. Fejlődtetlen szintett kutya. Viszont akkor az csak egy poacher volt. Jó, nem ennek kellene. Nincsen arról abban. Ez nálam van így jó. Voltak azok a nyomik. Ott megy valaki. Ez a poacher. Ja. Átfutom az erdőt. Vágom, növekszik egy kicsit a vitalitty majd, remélhetőleg. Mert hol voltak azok a nyomik, ma akarom őket ölni. Nem tudom, nem erre voltak valamerre. Mikor beledúztam, nincs. Ajaj, hát hogy ők azok. Dogó, hol vagy? Maradj itt. Wait here for me. Na, gyerünk gyorsan, jó, stay, maradj. Hogy. Ezek voltak azok, nem? Ezt mindjárt észre lesz az egyik. Vonatkozik a kutya. Ott mászik egy nyuszi. Az egyik lefeküdt. Ez az végre staltél! Lugging a corpse! What's this place coming to?
Várj. Várj már. Várj, elszívültem. Te szemét. Haha. Te szemét. Nem tudom, kik vagytok. Béna. Azt utámok azt csinálni. New level, rizsd. Haha. Na, mi van? Ez fáj, haver? Az enyém hosszabb. Áú. Várjál. Várjál, staminát gyűjtök. Várjál. Are you going to cry now? Te fogsz sírni, te nem. Várj. Na, mi van? Jebat! Te vagy egy jemet. Nem tudom, mi ez. Haha. Mi van, fight? Ne ölelges. Hajj már meg. Na, végre. Ezzel még beleszúrok egyet, biztos semmi tuti. Egy. Suspiciós volt. Hunter's Glue. Köszi. No, Silver Ring, hülye vagy, viszem magammal. Skull Cup. Milyen állapotban van? 60-as. Small Armor Skit. Én túl leszünk terhelve. Tékal, item info. Marigold, az melyik volt? Mindegy, elvittem véletlen. Hunter's Glue. Érez 17-et. Per pillanat mi van rajtunk ezek? Jó kis grosik. Milyen sapka. Annak azért ilyen 52-s az állapota. Csak azt tudnám, hogy hogy a rákba lehet majd cuccokat javítani. Skull Cup. De akkor perpillanat jobb az, ami a fejemben van. Ja, nem tehát akartam rakni a lóba. Aztán utána nem tudok kivenni. 91. De ezek hogy működnek, ezek a kitek? Nem értem. Igen, nézd, ott van, de egyszerűen nem tudom, hogy mit kell vele csinálni, vagy hol. Ezt így a játék nem mutatta meg. Most azon gondolkozom, hogy lehet, hogy majd azt megmutatja, vagy nem tudom. Itt van, hogy info van róla, hogy mit tudsz vele javítani. Armor, igen, kondem, lalalala. Jó, és hogy használjam? Fingom sincs. Vagy úgy, hogy mit tudom, rámegyek a fegyveremre mondjuk, vagy nem tudom mire. Armorra. Nem ír semmi olyat a játék, hogy megnyomod és akkor javítás. Drag drop. Nem tudom, itt alul nézem, hogy miket írkál ki, de csak info van, meg ilyenek. Hogy aminek elkezdett csökkenni a cucca. Bocs, PC-s állat vagyok. Felháborító. Azt tudom, hogy aminek totál le van, nullán van már a szívecskéje, azt nem lehet javítani, az biztos. Skip time, exit, stop, stat, nem tudom. Vagy csak lehet, hogy egy bizonyos helyen lehetne javítani. Vagy ötletem sincs. Quest item, other, player, main level, combat, csak mutatja a szinteket. Reputation, statistics, quest log, map, codex. Ezzel itt mi van? Armor. Semmi.
Characters, tutorials. Character, skill, combat, crime, dice. Equipment, mind, incitence. Wear and tear, unless you don't lay yourself, get accurate more combat and the more skilled you are. Weapons, bla bla. Igen, az inventory-ba csekkolom, jó, ez tök egyértelmű. Inventory from time to time and repair or replace things that aren't of structure. Ez a severely damage. Critical condition, bloody and dirty items are indicated by levels on their icons. Kell szakértő. Ugye szülök egy szakértőt. It's best to have your equipment repaired by experts. Hallottam, ja. De akkor minek kell ezek a kitek? Lehet, hogy később megtanuljuk ezeket javítani. A swordsmith will grind the sword edge. You can take your repaired clothing tailor, lalalala, igen. A bathhouse-ba lehet ruhát mosatni. Ez kész. De akkor minek ezek a kitek? Nézzük csak. Igen, mert nincs idő mindig a városba menni, igen, a civilizációba. Repair kit for your equipment. There is one for arms, one for armor. Egy a ruháknak, egy a fútvérnek. Acquiring the skill Mind Tinca. Hogy a skill levelem elég magas. De hát azt honnan tudjam, hogy ez most mi? Biztos emelik hozzá a levelem, na mindegy. Hát akkor nem tudom, hogy maradnak. Hehehe. Alma. Jó kis grosi. Hunter's Glove, az jó sokat ér. Leather Jerkin. Egy kard. Hé, de te még élsz, te szemét! Hajj már meg, te szemétláda! Azt hittem meghaltál, te rohadvány. Nem érdekel, hogy védekezel? Hallja meg! De már! Hülye vagy? De mi? Mindjárt megöl. Hülye vagy? Azt hittem, halott vagy. Ez szemét. Hogy kikerüli? Wow. Tök menő. Gyere. Te vagy az. Gyere ide. Hajj már meg. De miért nem akarsz meghalni? Csak kérdezem. Ezt hogy csinálja ezt a kikerülés? Nagyon menő. Gyere. Oda néz, hogy kikerül minden támad. Menő vagy, haver. Meghalsz. Valamikor egyszer csak. Hajj már meg! Áú! Te szemétláda. Gyere már! Szélver. Előveszem a pisztolyom, ami nincs. Na, mi van? Fight? De elugrik, hát te már. Hagyd már magad megszúrni. Ott egy nyuszi. Te széjjel szurkáltam már. Hát nem igaz. Te szemét. Hát betoljok. Kivédi. Hülye vagy? Te szemétláda. És beléd... Nesze. Na. Go to back Ginger's Guardians. Még azért tökön szúrom egy kicsit. Vajon az ott nem ott van? Mehetünk.
Nyugodtan lootolgatnám, meg ilyenek. Hé, alma. Mi van? Sőt, alma. Ezeket meg el lehetne adni jó pénzért. Hunter's Glow. Nyugodtan itt lootolgatok, erre feléled. Ez milyen szemétláda. Van itt torcs. Na jó, többi nálad maradhat. Mennyire vagyunk szarul? Annyira nem. És az a bajom, hogy ezeket nem tudom poklikkelni. Lehet ilyen szurkálni? Biztos lenne kinyílni. Lehet aludni. Egy gyógygyilkolás után mindig jól esik az alvás. Na, csak egy kicsit legyünk jobban így. Jó, az már leget aludtál. Ja. Most meg csak kicsit túl vagyunk súlyozva. Na, akkor problem solved. Interesting side, ott is egy interesting side. Itt egy camp. És visszamegyünk oda. Na, az nem a lóhívás. Ezt is rakd el a fegyvert, mert nem kell. Úgy. Paci megvan. Kutya. Hol vagy? Jó kutya, megdicsérjük. Hát a fejlődik végre, hol vagy? Gyere ide. Akkor tanulja már meg a többit is. Mindegy, soha. Jó kutya. Goodfella. Goodfella. That's my boy. Jó. End dialog. Na, mehetünk. De miért lövi el rögtön? Hát eddig nem értem, miért nem működik az ember rendesen. Ja, hogy az nem jó. Piercing arrow. Wounding arrow. Mi van? És akkor ez van, akkor az akkor normálisan használja? Hát ez béna. Nem tud nyilazni. Pedig eskü, hogy tuti az volt. Ez itt nem írja ki, ugye? Graphics, sound, nem ott volt. Help! Block per X/suit jobb. Igen, range weapon. Use start, pick up, look, attack, directions. Hol az R2? Block parry. Most azért, mert másmilyen, hogy hívják, van benne, ezért a lockpicking. Alkímia. Ujjajjaj, lesznek itt meg jó dolgok. De most... Jaj, de nye. Ember. Hát rohadt béna vagy. De nem azzal...
De miért nem tarjad? Most azért, mert ilyen másmilyen arrow van benne, akkor nem tudja használni. Nem érdekel. Nem akarlak ló. Kicsit bénzsa a haverunk. Egyszer csak eltalálom. Nem bírja használni. Mert bénzsa. Gyere vissza, szarvas. Mindegy. Hagyjuk. Sőt, ezt megnyomtam, de nem akartam elővenni a kardot. Húzzunk innen. Akkor arra. Hol kéne utakon menni? Kikerülöm ezt itt, azt cső. Szia, mödörömöpő! Mi az újságosság? Itt lazán átmegyünk. Átmész, paci? Ez csak egy bokor. Jaj, már megöltem egy pár embert. Meg engem is megöltek egyszer. Jaj, paci. Te is fejlődhetnél már, te ló. Ugorj egyet. Nagy. Paf, az egy fa. Na, itt is vagyunk. Megjöttem. Ugye ez oszlop. Az nem oszlop, az fa. Nagyon sokat kell beszéljek. Good day to you. Cső. You don't have to worry about those bandits anymore. I've dealt with them. Really? Igen, I megöltem suppose őket. I have to take your word for it. If you want proof, I can take you to them. Maybe I should have brought you their heads. I'll take your word for it. All right, a bargain's a bargain. Ginger is hiding out in a ruined hut not far from here. You go along the road to Uzas until you see a path to the right that leads to a small spring. There's an overgrown path that leads from there right to where Ginger is. Keep your eyes peeled though. You could easily miss it. Good. Thanks for your help. Take care now. Nem, gyere, jövök egy pillanat.
Na szóval. Jó, van, nem sprintelhetsz, amikor agyon vagy rakva mindennel. Meg nagy a súlya. Nem ér akad baromság. Ez rajtam van. Te gonosz, te orcátlan. Hol is az a barn gomb? De gonosz. Le vannak romolva a ruháim nagyon. Ez nem túl jó. A bánat van még nálam, amilyen nehéz. Other. Jó, az is mehet oda. Így már jó. Futhatok! Tényleg, hogy ezeknél lehet aludni? Vagy ebben megyek ide, ez egy privát szféra. Bigyó. Aludhatok itt, vagy fölzargatnak vajon? Lockpick. Egy 100% lesz a HLTH. Mi a baj? Jó van. Aludni sem lehet, szemetek. Még hogy mit keresek itt? Megöltem a 2 banditát. Ott alszom, ahol akarok. Radan. Jesus Christ be praised. I'm looking for Ginger. With us? Don't know why anyone would tell you. They seem pretty certain. Well, they must have gotten mixed up. There's no one of that description. Jó, veled semminek semmire. Hát jó. Mert ez az ő alvóhelyük, és akkor ott én akkor nem aludhatok ott. Paci? Gyere, Paci. Jó, Paci. Gyere. Na, hova szözbe megyek? A belső snyásban van megint, de jó. Fogadjunk, hogy már csak a hulláját fogom megtalálni. Jó lesz. Nyuszi! Ott szalad. Kéne nyuszit ölni amúgy. Tudsz itt menni akkor is? Ugorj egyet. Ugorj! Istenem. Béna az aló. Ha. Rög a vak belem. Bolond. Ginger él. De hogy neveznek el egy fiút izének Gingernek? Ez nem egy accident? Nincs itt egy kis loot? Mondom én. Remélem egy láda lesz, amit nem tudok kinyitni. Van, azaz. Loot. Várjál. Magam. Hús. Red Deer Vengeance. Adjuk a kutyának. Hát lesz 200 kilós kutyám. Gyere. Te mutika, gyere ide. Look what I've got for you. Jó, gyerünk. Igen, szeretni fogja. Cima. Lesz a hús. Platty. Fejlődjél már. Jaj, nem akarom nézni a statisztikáját, mert egy kalapkaka. Még. Azt nem tudom, hogy lehetne fejleszteni még a kutyát. Most nem igazán akar a szintje növekedni. Mondjuk itt nem írja ki sidekicks. Dogó.
És mikor nem fejlődik tovább, vagy most mi van? Kaland kommat. Na mindegy. Majd éjszaka megyünk a radványi sötét erdőbe, de jó. Belakadok az összes fába. Megszámolom őket. Várj. Itt lesz. Tumi. Nem Tominak hívják. Mutika a neve. Mutika. Ez meg egy pebles. Ez egy camp. Légy illőgalóca. Nyami. Én vagyok egy Steal TH Meister. Ho-ho-ho. Hogy liheg a kutya. De hogy beállt? Tök jó. És lengyel kezemben, guggolj vissza, hogy... Mint egy ugatsz kutya, az így nagyon jó. Na jó, Mutika. Szia, Pálinka! Ó, ott egy virág. Mutika, menj innen. Ezt nem kell összegyűjteni? Nem. Nagyon klópikulát se látok. Csinálunk fényt. De Mutika, engedj be! Itt vagy. Itt a gingerke. Jesus, you've led me a merry dance. What do you want from me? Nem tudom, mit akarok. Why did you run off like that? Where are your cronies? And why did you kill that bandit? What? Right, one thing at a time. Miért rohantál el? Milyen emóta? Jó az emóta. Ez, hogy beleveri. Mi abban a jó? Why did you run off in such a hurry? Because I was afraid they'd come back and kill me. Who? Those bandits, of course. To get revenge on you for killing their mate? Killing? Me? I never killed anyone. God is my witness. I'm looking for your friends. Where are they? The charcoal burners? They're over at the... To hell with the charcoal burners. Where are your bandit mates? They're not my mates. They nearly killed me. I recognized one of them, so I thought they'd come back and... Recognized? Who was it? Talk! Beszélj már. Don't know his name, only that he's from Uzhitz and he has a limp. Van neki egy limpje. Hát, hogy beleveri, az a jó. Nagyon. What can you tell me about him? How do you know him? I saw him a few times in the tavern in Uzhitz, playing dice and boozing. And? I know he lives in a house on the edge of the village, but that's all I know. I never talked to him. And now tell me exactly what happened. And don't leave anything out. That's quite a long story. Na, gyerünk, mesélj, haver. Mondjad már. I won't get bored. All right. I woke up in the middle of the night because I needed to go for a piss. Jó, kiment pisilni az éjszaka közepén. Dark, same as usual, only there was something there that shouldn't have been. At first I thought it was just a trick of the light, but it wasn't. Then it was too late. They went past and I thought they must be horse thieves. I would have yelled, only I was afraid they'd kill me. So I waited until they were out of sight and I started to sneak away, but then... Then the slaughtering started? Yes. I thought they'd steal the horses and ride off. That would be bad enough, but then all the killing started and flames everywhere. It was terrible, like hell itself. And then? It seemed some of them didn't like it either. They started squabbling among themselves, and some of them started running back where they came from, right towards me.
and I had that thing in my hand, the hoof pick. So you stabbed the first one in the belly? No. He ran right into me. He was running fast for a fellow with a limp. He pushed me aside and I fell on the ground. Then he told me I'd better lie low if I valued my life. He ran off with the others. I did what he said. I did. Then the rest of the gang ran past. And then? Then I waited in case that limping one from Ujits came back. I didn't dare come out until I was sure. I think it was almost light. What about the others? Was there anything you noticed about them? I don't know. There might have been maybe 8 of them, and 2 of them were really big. That's all I can remember. Nem megyek sokra veled, ember. Do you know what they argued about? I didn't hear everything, but I reckon some of them were only there to steal and wanted no part in the killing. That sounds terrible. I know exactly how you feel. If only I yelled. Maybe they... If you had, you'd most likely be dead. It probably wouldn't have done any good anyway. But still... There was nothing you could do. That's all. I've heard everything I need to hear, so I'll leave you be. Wait! What about me? Won't you help me out? Perhaps I could. What would you like? I'd like to go back to the stud farm, but those cutthroats who want to kill me are still around. Will you help me? They're out of the way. I ran into them on my travels. Really? Megvan a kalvarég. What? Megöltem őket. I'm afraid to go back to the farm. I ran away, and God knows what they'll think about it all. I don't know if they'll even want to talk to me. I could go and ask them if it's important to you. Would you? You'll definitely have their respect, the way you took care of those cutthroats. I have to ask the name of stud farm if Ginger can go bocka. Game a shoved. És akkor most pic-pocket. Megmentjük, aztán pic-pocketeljük. Ez nem kell? Hát jó. Szóval, hol a rákban vagyunk? Most mehetünk vissza a farmra. Egész éjszakán átsétálunk. Ja. Az a gyors utazás. Ja. Az a szíves, nem tudunk sehol se aludni. És lacpick, meg éhesek is vagyunk. Egy ómát. Meg mindig éhes. Az vajon nyers? -6 energy, az nem jó. A drinking water az minek jó? Azon kívül, hogy víz. Semmi értelmes kaja. Nem túl friss. És enyhe mérgeződés, jó az. Mit sniffelsz itt te? Most meg kell várni a nappalt. Nem lehet itt aludni? Mi van erre? Jé? Semmi. Kis káposzta. Egy darab káposzta. Még egy kis káposzta.
Még egy káposztát, úgy. De kutyuli... Isten, mindig belének adok. És az a nagyon lenne itt egy helyen, ahol tudnánk aludni. De nem tudunk. Gyertek már ki, beszélni akarok veletek. Azt hittem, hogy pottyantós. Normális káposztaja. Nagyon szintjék, hogy lopni akarok. Itt egy paci. Who's there? Jézusom! Jöttem beszélni, egy vacsman vagy? Akkor veled nem lehet. Fene vigyel. Akkor meg kell várni, hogy reggel legyen. Na. Hogy van az időpörgetés, megvan. Bár még lehet, hogy tekerhettem volna, nem mindegy. Na, tadám, reggel lett. Nem jó helyen vagyok amúgy? Amúgy, ja. Onnan tudnánk valahol normálisan pihenni, mert akkor visszamenne a HP-nk följebb. Ők még mindig itt vannak, mert én csinálom az összes feladatot, mi? Ez egy ló. Ez is egy ló. Ló és ló. Nagyon jó. Na, itt van Radzig. The Lord be praised. What brings you to me? My lord, I managed to find a clue to the whereabouts of the bandits. Na, nem vagyok benne biztos. Vissza kéne menni megnézni. Átadj elefánt volt. The whole story or just the gist of it, sir? It's up to you what you consider important. The whole story. One of the Neuhoff stable boys, a lad they called Ginger, fled from there and hid out with some charcoal burners. I have to say, there's a lot of them around. I never thought how many forges and ironworks they have to supply. That's true, but keep to the point. Oh, yes, sir. I had quite a job finding him. He was well hidden and with good reason. The bandits wanted to kill him because he recognized one of them. Did he tell you what happened? He said it wasn't one gang, Igen, már vacsoráztam. and one of them took fright when the slaughter started. Seems they were only interested in loot, so they quarreled with the other lot. Then it came to a skirmish in the woods and one of them was killed. The rest of them scattered. And did you find out where they went? All I know is one of them is from Uzhitz. I know enough about him to be able to track him down. All right, but those cutthroats must know who he is too, right? And if they want to get revenge on him or silence him, you better hope they don't get to him before you. So drop everything and get on his trail. Find out what he knows and then report back to me. I'm going to our encampment at Merhaya to oversee the security of the region. Yes, sir. Jelentünk a bácsinak. 165 ugró. Most akkor Bernardnak kellett volna elbe... Ja. Jó, nem tudom, hogy melyik a fontosabb ember, na. Mysterious Ways. Istenem. Nem Bernardnak mondtam el, mi? Az a baj. Istenem, mennyi bajuk van ezeknek? Aludnék itt egyet, nem baj? És jó lenne... Jó, nem mehetek be ide. Bolond kutyákok. Most, hogy nem hagynak aludni sehol sem. Itt is van jó kis láda, amit nem tudok kinyitni. Paci. Puff, oszlop. El akarok menni innen. Nem hagynak aludni.
Na, az legalább tényleg oszlop volt. De hogy miért írja azt, hogy simán, hogy ló? Na, azért mondom, de kiírta, hogy kinek a lova. Ez radzik pacia. Ja, ezek meg sima lovak, ezek nem lényegesek, értem. Ez ilyen senki lova, jó? Miért mindig a hátán mögött tűnsz fel? Pebles. Vágy ide. De várj, te ki vagy? Bernard? Te vagy az? Állj már meg. Szia. Már fél évére melyik volt a Navratilova? Ha-ha. Nagyon vicces vagy ma. De várj, most veled nem lehet beszélni? Ember. Állj már meg. Neked kellett volna, hogy jelentsek a... Vagy a kapitány. De nem tudom, akkor Radzig, akkor az kicsoda? Bernard a kapitány, a másik, akkor az mi? Milyen szintű? De nem értem. Nem értek én ezekhez. Itt egy felkiáltójel. Nézzük, hogy ez... De ez most nem Bernard? Az a felkiáltójel? Istenem. Állj már meg, ember. Mert veled beszélni? Szállj már le a magas lóról. Isten áldjon meg. Beszélni akarok veled. Unhorszál 2-vel le tudom szedni. Jó, akkor tudti meghalok. Jó, hagyjuk. Akkor lovagoljál, pacival te. Akkor nem te voltál az Activity Giver? Hát pedig ő az. Most addig nem áll meg, vagy mi? Istenem, az az ember. Na jó, akkor le vagy tojva. És ezt véletlenül elővettem. Rakd el. Úgyis tiszta vér. Poci! Hogy mennek szépen. Na jó. Most akkor hova menjek el? Nézzük csak. Még az albetű, akkor ott. Aha. Itt ez a valamit, ezt sem tudom megcsinálni. Steal at least 5 Waffen rocks from the Talmberg Armory. Get the keys to the Talmberg Armory. Na jó, rákukkantok. Egyefene. De itt viszont tudnánk aludni. Ott egy ágyikó. Inkább megyek lóháton. Ez merre van arra? Próbáljuk élet, legfeljebb meghalok. Csak előtte alszom egyet. Ott helyileg. Tiszta fáradtak vagyunk. Ja. Ja. Mondjuk az ilyen mézlelőhely? Ez nem az? Nem hasonló, de ez nem az. De akkor az volt az. Nem, ezekben sem laknak méhek. Volt egy hasonló bigyula, és akkor abban volt méhő. A bokor az veszélyes. Az olyan, mint a szikla lenne. Ugord át, légy Ugord át. Köszi. Jaj, fejlődjél már, paci, légy. Ezt már láttuk, ezt a bigyulát itt. Akkor igen. Azt mondtam, hogy vajon azokat a banditákat egyedül kell majd leszedjem, vagy azt csoportosan fogjuk csinálni. Ezt még jó lenne tudni. Mindegy. Itt egy accident.
Nincs itt semmi. Nem. Akkor az nem accident. Ne ugasd beblest, buta kutya. Hát a fejlődik ez a dögice, kutyadög. Oh, horsemanship, juhé! Nem arra akarok menni. Houndmaster is följebb ment, hála jó Istennek. Mennyit kell kínlódni ezekkel? Cső. Ja. Tök jó, hogy kopog a patája a pacinak. Ja. Akkor menjünk erre. Azt mondtam, hogy a városban nem lehet ott gyakorolni a lövészetet, meg ilyeneket. Ott van egy interesting site. Hol volt az a hely? Hát jobban... Most pont arra megyek. Ó, franc. Jó, hát akkor most már elmegyek arra. Mindegy. Akkor nem alszunk, minek az? Minek annyi HP? Meg erő. Ja. Egyetért a karakterem, ja. Ez a hely mi ez? Ott vannak a banditák. Tudja, nem ott vagyok, ugye? Nézzem már, mi van itt. Jó napot! Megfürdök én is ebben, amiben ön fürdött. Greetings. What do you need? Nem tudom. I'm looking for a fellow who lives here, but I don't know his name. Do you know anyone with a limp? There is one. A crooked bastard he is too. I hope you're here to take him away. He lives in a cottage at the end of the village by the road to Ratai. Ratai. Ciao. Take care. Adieu. Lophatok valamit? Akkor nem. Már húzok el. Na. Hagyjatok békába. Ja. Olyan szép tav. Interesting site. Miért érdekes itt minden? A karakterem vajon tud úszni? Kivassuk a ruhánkat. Nem csak sétál a vízben. Mi az érdekes itt? Doggót találtál valamit? Nem, lefeküdtél, nagyon jó. Itt egy törött köcsög. Jó, most nem érdekel az interesting site. Úgy maradsz. Gyí, paci, gyí. Uzsíz. Uzsíz. Find out where the limping bandit lives. Jó. Itt egy shrine. Kik haltak meg itt? Kanyarodj már, ló. Ez nem olyan shrine.
Vagyunk ide a központjukba. Itt van boat. Ez jó. Úgy nem tudom, hogy lónál lévő dolgokat hogy szedem ki. Inspectors meg mount van. Ez a ló popsi. Jó. Hogy szedem ki a nálad lévő dolgokat? Te sem tudod mi? Akkor jó van. Itt a butcher. Adjál húst. Éhes vagyok. Bár igazából lehet, hogy milyes a karakter. Jó napot! Hejja! Greetings. What do you need? Cső. Amúgy el tudok nektek adni valamit? I'm looking for a fellow who lives here, but I don't know his name. Do you know anyone with a limp? That'll be Lou Bosch, gallows bait if ever I saw one. His place is at the end of the village, next to the stream. Take him and welcome. Okay, let's trade. Take care. El tudok nektek adni valamit? Egy kis romlott almám van. Majdnem romlott. Ezt mondjuk eladnám. Ezt legyünk bele. Hát én szerintem azt úgyse fogom használni. Meg ez se. Jó, legyen egy nálunk. Az maradhat. Egy kis káposzta nem kell, köszi. Drinking water. Mennyi a pénzetek? 200, az nem sok. Close deal. Jó, és akkor várja. Trade. Van nálad bacon, beef, chicken, haremelt, horsmet, mutton, pork, redel, rump, szalámi. Which portion, mutton, horsmeat, haremit. De meg fog romlani nálam. De nem akarok venni. Beef. Kis bacon. Craclings. Az mi a fene ez a craclings? Szeretett húsi. Milyen drága a szalámi. Smoked sausage. Na jó, veszek egy ilyet. Csak úgy. Close deal. Csá. Visit Lubos. Shopguard. Töpörtyű. Ó, töpörtyű. Akkor azért olyan drága. Már mindent értek. Kutyám meg már nem bír ma. De mit vonyíkolsz? Itt vagyok, te. Haj, anyám, azt mondom, katonája vagy, kutyuli. Fejlődnöd kell, fejlődnöd. Na szóval. Ez egy klatyó? Úgy melyik a falunak a vége? Attól függ, hogy honnan nézzük, nem? És lehet az is a vége, meg az is. Na. Még van valami árus? Erre kik laknak? Kocsuli, mit vonyíkolsz? Gyere már ide. Lápaz. Ne vonyíkolj. Te kis trágya van. Nem történik itt semmi. Csak szaladgálok, mint a hülye. Ott fejlődjön a vitalitty. Na, ez ki ez? Te is egy villagjára vagy. Itt egy die snow. Szia, kutya. Jó van, megyek innen. Zavarom itt a környékbelieket. Itt nincsen árus. Mi van itt? Find more about Limpy Lubos. Mi a fene történik itt? Volt egy kis vér a falon. There's nothing to see here.
Na biztos van. That's Valami what you érdekes. call nothing to see. I'd like to know what something to see looks like. By the keys of St. Peter, this is all I need. We'll have to send word to Sir Hanush. That might not be necessary. Who are you? I'm Henry of Skalitz, in the service of Hanush's Captain Bernard. I'm investigating the attack at Neuhof, and I think this could be related. Well, I'm the bailiff of Auschwitz. And I say we don't want any of that kind of trouble around here. What makes you think this has anything to do with Neuhof? One of the folk at the stud farm recognized someone from Auschwitz among the bandits. We have no bandits or murderers around here. Really? They say he had a limp? Shit. Well, allow me to introduce you to Limpy Lubosh. Or all that's Ami left of maradt belőle? De jó. Hát én azt... De jó. Kicsit kibelezték. Sakra. Nothing's ever easy. I'll have to take a look around and ask a few more questions, if that's all right with you. You can take this mess off my hands and welcome to it. As for what else there is to find out, I don't know. But look and ask all you like. Jaj, de jó lehet kérdezősködni. Find out more about Limpy Lubosh. Who was Limpy Lubosh? A poor crofter and a scoundrel. Can't say I'm too surprised what happened to him. He kept company with all sorts of vermin. He was always getting into some kind of trouble. Punch-ups in the tavern and what have you. How come he limped? He got that from some villainy or brawl a long time ago. Has he been up to anything suspicious lately? I don't know. The last few days he didn't go anywhere. He was home the whole time. But he always kept everyone in the village at arm's length. Did he have any kith or kin in the village? None. A loner he was. I don't know the last time I saw him with anyone. Do you happen to know where he was on the night of the Neuhof raid? I've no idea. He kept his distance from other folk, so you never knew if he was away or holed up at home. Akkor bocka. When did you find the body? And did anyone see anything? Just now. And nobody saw or heard anything. I don't know how they could gut him like that without someone hearing him scream. Another thing about Lubosh. Elsőként ugyanazok a... How come he Jaj, limped? nem akartam azt megnyomni. Bockot akartam. Meg endiologot. Csá. Szóval... Te gyanús vagy. Maruska. Greetings. What do you need? I've come in the name of Sir Hanush of Lipa. I'm investigating the massacre in Neuhof, and now a murder here as well. Can I ask you a few questions? I don't know how I can help you, but ask if you must. Who was this Lubosh who was murdered? You could see at first glance he was no good. I kept well out of his way. Have you noticed anything suspicious recently? There wasn't sight or sound of him for a long time, and then yesterday he turned up at the church and even talked to the parish priest. I never saw him do that before. Probably had a bad conscience. Tag de prieste. Do you know what Lubosh was doing the day Neuhof was raided? I don't think he was home. I didn't see him all day. Do you know who Lubosh used to spend time with? Kin or friends? As far as I know, he had nobody at all in this world. That's all. Bocka. Thank you. Take care. Na jó, kutyám, az agyamra mész, menj már velem erre. Folyton ugatol egy folytába. Come along, free. Vagy visszaküldelek haza.
Ne ugass. Na. Te egy villager vagy, te is villager, te egy Pavel. Good health to you, sir. I've come in the name of Sir Hanush of Lipa. I'm investigating the massacre in Neuhof, and now a murder here as well. Can I ask you a few questions? Of course. Ask away. That man Lubosh who was murdered, what was he like? He was a drunk. He was always looking for a fight. Nobody liked him much. But I wouldn't wish an end like that on anyone. Have you noticed anything suspicious recently? Well, now I think of it, I hadn't seen him around for a while. No idea where he was skulking. Do you know what Lubosh was doing the day Neuhof was raided? Not a clue. Do you know anyone Lubosh used to spend time with? Relatives or friends? He was a loner. He didn't even have any mates in the tavern. Hát akkor annyi. Csá. God be with you. Itt egy József. God be with you. God be with you. Jó. I've come in the name of Sir Hanush of Lipa. I'm investigating the massacre in Neuhof, and now a murder here as well. Can I ask you a few questions? I don't know nothing about it, but ask all you want. That man Lubosh who was murdered, what was he like? I didn't really know him. He kept to himself, even in the tavern. Have you noticed anything suspicious recently? Come to think of it, he was in church yesterday. He was even talking to the priest and went to confession. I was wondering what he was up to take to the faith all of a sudden. But I suppose no sin's too dark for God's mercy. Do you know what Lubosh was doing the day Neuhof was raided? I was coming from the tavern very late that night, and I caught a glimpse of someone entering the village. He looked like he was in a hurry. It was only a shadow against the sky, but after what happened, I wouldn't wonder... Do you know anyone Lubosh used to spend time with? Relatives or friends? Not with anyone from the village. He used to sit in the tavern next to us sometimes, but he never said much. That's all. Thank you. Good luck to you. Okay, villager. Itt egy morső. God be with you. I've come in the name of Sir Hanush of Lipa. I'm investigating the massacre in Neuhof, and now a murder here as well. Can I ask you a few questions? Of course, ask away. That man Lubosh who was murdered, what was he like? He was a drunk who was always looking for a fight. Ezt már mondtátok. Have you noticed anything? Well, now I think of it. Do you know what... Téged megkérdeztelek, vagy mi ez? Do you know anyone... He was a loner. Azt ugyanaz. That's all. Thank you. Adieu. Good luck to you. Na, kérdezzek még valakit. Archery Master. My respects to you. Taníts. I've come in the name of Sir Hanush of Lipa. I'm investigating the massacre in Neuhof, and now a murder here as well. Can I ask you a few questions? Sir Hanush gives a job like that to a young fellow like you? Well, what do I care? Ask. That man Lubosh who was murdered, what was he like? He was a strange one. Always drinking, bad-tempered. Lord knows how he made a living. Well, maybe now I've got an idea or two. Have you noticed anything suspicious recently? I didn't see much of him lately, not even in the tavern. Not till yesterday in church, as it happens. Do you know what Lubosh was doing the day Neuhof was raided? I don't think he was home at all. Wait, are you saying he... Jesus. Kicsit meghalt. Do you know anyone Lubosh used to spend time with? Relatives or friends? I really don't know. As far as I know, he had no kin. I never saw him with anyone. That's all. Thank you. Farewell. Na, és egy villagerve, itt egy lumír. My respects to you. I've come in the name of Sir Hanush of Lipa. I'm investigating the massacre in Neuhof, and now a murder here as well. Can I ask you a few questions? I don't know anything about it, but ask all you want.
Ja, itt már mind szürke, jó, hagyjuk semmi. Thank you. Köszi. May the Lord watch over you. Ja. Mariska. Egy villagért. Good day to you. Jó. Jó, nem, semmi nem vagytok érdekes, cseh. Ki a fenét kérdezek meg. De koszos vagy. Greetings. What do you need? I've come in the name of Sahanish of Jó. Ask all you want. Who was this Lubosh who was murdered? Those that live by the sword die by the sword. I'm not surprised the end he came to. I hear you were at the Neuhoff. Have you noticed anything suspicious recently? Everything about him was Don't remind me, suspicious. it was gruesome. I always gave him a wide berth. Have mercy. What exactly happened? Do you know what Lubosh was doing the day Neuhoff was raided? How would I know? Started killing the horses. Can you credit it? The horses. Do you know who Lubosh used to spend time with? Kin or friend? I don't know, since I don't go to ale houses. If they try to steal them. That's all. Na, szerintem meg kell találni ezt a alehouse-t. Jó, húzz. Csá, nem We all ran érdekeltek. to the stables, and those cutthroats were waiting for us there and set about trying to kill us all too. It was terrible. Oh my god. Veled már beszéltem amúgy. Jesus Christ be praised. Jó, semmi. Csá. What's this? Looks like someone's hit him very hard on the head. Could they have bludgeoned him to death and then gutted him? That would explain why he didn't scream. Torso. Lord above, they did a hell of a job on him. Must have been agony. How come no one heard anything? Lord above, they did a hell of a job on him. Must have been agony. How come no one heard anything? Ennyi. Torso. Meg read. An inscription in blood. It's a pity I don't know how to read. Looks like they wanted to give someone a warning. But hey. Nem tudunk olvasni. A bandit who knows how to write isn't something you see every day. Meg kell tanítsalak olvasni, emberke. Ne googolj, létszik, ez. Lehet lopni. Kis zöldségtanya. Ugye túl leszünk súlyozva. Na, hazaküldöm a kutyámat mindjárt. Ez az. Van itt valami érdekes? Ó, kaja. Meg aludni nem tudunk ezen sajni, csak leülni. Ezen aludni? Nem. Megint disznók vagyunk. Ó, lockpick. Ezeket nem tudom, minek vinném magammal. Nothing here. Nothing here. Akkor miért jött inspect? Nothing here. Mindegy. Mit vonyíkolsz már? Az Isten áldja meg ide. Buta ugye? És akkor most elmegyünk Amarra. Taltú de Priest. Még a B betű az elég ott van. Ja, igen, mert még csináljuk itt a dolgokat. Ott egy kérdőjel. Jó, paci. Gyere. Nézzük már körbe a helyet, hogy mi van még erre. Itt egy kérdőjel. Mi ez a kérdőjel itt? Unexplored Placet. Arra. Akkor már ezt a kis bokrot át. Na jó, akkor nem.
Az ott a taverna. És itt nehéz itt közlekedni veled, de paci. Ez az. Mi ez a hely? Semmi. Jesus, that sounded like. Ami Jézus vagyok. Szia. God be with you. What can I do for you? Goodbye. Semmit. Akkor ez milyen unexplored place? Ja, mert nem ott vagyok. Erre van. Azt hiszem, van erre. Horse trader, de jó. Mennyire adsz egy lovat? Állj már meg. Good day to you. Belelóg egy ló a kébe, mindegy. Any work going here? Enough for a dozen men. You could take the place of that useless stable hand Vashek for a start. What happened? Did he do something wrong? Just found out that he lost our pie. Lost it where? Hogy figyel a ló. No, Pie was our fastest stallion. A lovely dappled one. Oh. Well, that's bad news. How did Vashek manage to lose him? He fell, banged his head, and the horse bolted. Can you fathom it? A stable hand falling off a horse. And then Pie took off at a gallop. Megtaláljuk a pitét. Well, I can't take Vashek's job, but I can try to find you a pie. That would be Ja, nice. valószínű amúgy. Értelmesebb a tekintete. Mind aranyos. Tök jó. Amúgy mennyire adsz egy lovat? Well now, have you seen our steeds? Mi csodánk van? Mi az a steeds? Vajon, have you seen our steeds? Nézzük, mi ez a mondat. Nem tudok írni. De mi van? Loki-nél, hát komolyan. Vano, have you seen our steeds? Megnézzük. Mit tudom én? Not yet. Then go and have a look in the stables, so you know what you're buying. May the Lord watch over you. Paci, nyugi van. Jó ló, paci. Ne, hagyd abba. Jó ló, menj ki. Úgy okos. So, has Pie turned up? No such luck. I'll keep looking then. Thank you. I'd like to buy a horse. Well now, I have. nothing but the best here. Is there one in particular? Mi? Hatatitla. Jó. Még gondolkodom. Nem dialog. Hatatitla. Melyik a hatatitla? Meg van Pegazus is. Na nézzük csak. Ezzel mondjuk elég ronda, biztos ez a Pegazus. Ja. Bocs, de nem tetszik a színed. Hello. És honnan látod itt a nevét?
Na mindegy. Az lehet, hogy az én lovam volt, mi? Slepini, jó. Stamina, kurázsi, capacit, sped, sleipnir. A sleipnir tetszik. Bár kicsit foltos. Ennek kicsit sötétebb. Te ki vagy? Kantaka. Te mit tudsz? Sped, capacit, 20. 410 stamina. Wow. Ez is jó drága vagy. Ez úgy csak arcodat. Az olyan tetszenek a fehér lovak. Ez csak egy sima ló, nem aladásra való ló, ugye? Ja. De hol van az a hatatika? Tikataka? Kataka? Katataka? Ja, azt a kettőt még ott nem néztem. De szép az a fekete paci. Roci Nante. Nem is foglalkozunk. Te vagy? Hatatatititla. Hülye vagy, már a nevedért imádlak már, Muti. 250 kurázsi. 228 szapaszi, 12 kurázsi, 250 stamina. De szép paci vagy. Nézzük milyen a járműje. Azt nem tudom-e. Arra már nem emlékszem. Nem rossz. De ott volt az a fehér ló. Át kéne festeni feketére, és akkor jó lenne. És Kantaka vajon mennyibe kerül? 410 stamina, Jézusom. Ez is kerül vagy 3000-be. Vagy mit tudom én mennyibe, hol ez az ember? Aj, nem mozogjatok, hol vagytok? Te vagy az? I'd like to buy a horse. Vele mit lehet trédelni vajon? Have you seen our steeds? Ja. I have. Fine animals. Nothing but the best here. Is there one in particular? Tier 2, tier 4, tier 5. És a hatatilát akarom. The fellow I bought him from said he brought him from beyond the seas. More likely he got him somewhere in Germany. Leastways, he understands German. Csak 1,6K-ba kerül. Maybe some other? Kíváncsiak, mennyibe kerül a 410-es, az melyik volt? Ott hogy hívták? Melyik volt a pillanat? Nem tudom melyik. Hogy hívták azt a lovat? Jó, szia. Őd itt. Te voltál Roci Cante? Nem Kantaka? Csak maradj ott a trágyásban. Vagy úgy. Jó beszélgetni a trágya közepén. Amúgy, hogy... Kíváncsiak őt mennyiért adja, biztos még drágábbért, 2000 mondjuk. Ja, bocs, rosszat nyomtam. Bocs. Thank you. Jó. I'd like to buy a... Well, no. I have. Nothing but the best. Is there one in particular? 80. Tier 5-ös. I'll miss... Jó. 2,6K-ba kerül. Maybe some other? Sleipnir mennyibe kerül, és tier 5-ös. Biztos, hogy 2,5K köz. Maybe some other? Pegazus mennyibe kerül? 2,2K. Maybe some other? És a Roci Cince, tier 1-es. Ő csak 500-ba. Jó, köszönöm kell. Csecse. Majd még átgondolom. Szia. Trade. Mit lehet adni? Basic horse riding skills. Meg kéne tanulnunk olvasni. És akkor vannak ilyen lófelszerelések. Ja. És ez miért jó? Ez mit csinálnak? Durability 50, kondíció 100%, 8 VGHT, price.
Kumán, spúrsz, fájn, sodle. Sodlebag. Miért ilyen rohadt drága? Jézus. Nyomjuk ki Anna 600. Jézus Mária. És neked mit tudnék eladni? Kis almát. Tessék, egy kis romlott almát eladok. Kis kamillát kérsz? Tessék. Mennyi pénze van? 400. Drinking water. Egy kis gombát kérsz? Eladom mind. Hunter's Glow. Van még nálam, ami nem kő. Sót, azt nem tudom, minek cigölöm magam már mióta. Egy seaks. Ezt még megtartanám, nem tudom minek. Ezt is eladom. 106 pénz. Spirit. Nem kül. Ez nincs is rajtam, ezt adjuk már el. Working boot, nem kő. Ja, de kő, mert rajtam van, jó. Ennyi. Basket, close deal. Ciao. Reputation gained. Nagyon jó. Jó, drágák itt a pacik. Híhá. Szóval a bánatba kell menjek? Ja, arra. És ezt miért vetted el? Ragd el. Ragd már el. Istenem, ez az ember. Mindig csak úgy spontán előveszi a fegyverét. Legalább nő a vitalitja ezzel az ugrabugrával. Nem árt neki. Ezzel nem bírsz átmenni? Ember. Na azért. Elszaladunk odáig. Már fárad. Van teljesen kifárad, meg el vagy elájul. Hogy liheg. Gyere, gyere. Gyere ide. Állj meg. Other commons. Free. Majd miért küldeném haza a malomhoz? Nem fejlődik soha. Föl kéne itt még fedezni, hogy milyen épületek vannak. Ugye akarunk, úgy futunk. De nincs több bizi épület, mi nyavaja? Lehet, hogy ott beljebb lesz. Ugye megtudjuk. Itt a lovam. Nazrallah! Hi! Új, ki vagyok lesve. Még nem fog érteni semmit abból, amit mondok. Hello! Na, hogy menjek a lóval? Nem, fejlődünk. Meg kell nézni, nincsen itt valami armoros, vagy fegyverkészítő, akárki. Gyuli. Wanted to stop in and say hello, hope you are well. Yes, I'm fine, thanks, and you? Van erre. Ez a gaz is mire jó? Nem tudom.
Marinak a goldja. Herbalizmusos vagyok már megint. Az olyan, nem tudom, mire jó az a gaz. Megmosom magam. Remek, mehetünk. Erre mi van? Ja, itt a hulla. Ja, jó. Semmi extra. Ezt már láttuk. Várj, valaki énekel. Na, énekelj még. Csak a kutyám énekel. Hol vagy, Mut? Mutika? De jó. Úgy nincs valami érdekes. Nem már üres, nincs benne hal. Mindegy. Itt egy tyúk. Ezt imádom. Annyira jó. Mut. Look what I've got for you. You'll love this. Nem, nincs itt senki. Nothing here. Mi? Etettem a kutyámat, mi van? Hagyjál békén. Mi van? What are you doing here? Semmit. Good day to you. What do you need? Nem tudom. Na, de ez majd is ugyanazt fogja mondani. Mindegy, hagyjuk. Csán. Mik az ilyen bőrös? Ja. Nincsen trédelés. Ó. Na jó, hagyj békén. He slunk off right after all the slaughter. And God alone knows where he got to. What's that but a guilty conscience? I don't know him well, but that don't sound much like him. Maybe they just nabbed him. That crossed my mind too, but I reckon not. Those bastards that raided the farm were bloodthirsty cutthroats who spared nobody they got their hands on. By all accounts, it wasn't coin they were after, only blood. Why would they kidnap some stable hand? True enough, but it still don't make sense to me. Why would a quiet lad like that throw his lot in with that spawn of Satan? For sure, there's something else behind it. I don't know about that. Nem. Megölnek. És itt mi van? Ide nem mehetek be, jöjj. Fast travel point? Ó, király. Való itt volt. Nincs itt valami trader. Csak sima magánházak. Hello? De hol ebben nézek? Itt van valami csillagos. Egy a taverna. Árus. Még nem tudom, mit akarok venni tőled. God be with you. God be with you. Mit árulsz? Van almája, méze, vegyünk egy kis mézet. Ez mi? Az fine meat, taste is good, warms and fortifies you. -2 energy. Az annyira nem jó. Hagyma, körte, vegyünk egy kis körtét. 2. Watermelon, lepióta. És ez a lepióta. You can easily recognize the lepióta when the distance is tall and jó és nourishment 2. 1 durability. Nem kell lepióta. Ja.
Ez mit csinál? Energia 0,5, health 1, durability. Érdekes, szerintem, de... veszek egyet. Pillori. Az mi az? Lehet lopni. Stíl. Ó, itt valakit nemrég öltek meg. És erre mi van? Jesszusom. Idióta. The trader. My respects to you. My respects to you. God be with you. Mit van? Van bandaga. Jó, itt kaja meg ilyenek. Nincsen armoros, fegyveres. Itt van egy pár kérdőjel. Meg arra is. Aj, kutya, vonyíkolsz, gyere már ide. Úgy. Itt lehet szexuálkodni. Lockpick easy. Aha. Ebben a gameben nem easy. Hey! Hello. Ezu. Beugrottam. Good day to you. What do you need? Nem tudom. De ez is csak ugyanazt mondja. Mindegy, I've come in beszélgessünk. the name of Sir Hanush of Lipa. I'm investigating the massacre in Neuhof, and now a murder here as well. Can I ask you a few questions? Of course. Ask away. Ő sem mond semmi újat. Mindegy. Do you know what Lubosh was doing the day Neuhof was raided? Not a clue. Nem tud semmit. That's all. Yeah. Thank you. Farewell. Jó kis villagán. Mit ugatsz folyton? Mutt. It came from over here. Jó, én tátugrabugrálok. Te ki vagy? Mi? Mi folyik itt? Mert ide nem mehettem be, ugye? Ja, jó. Bocsánat. Becsukom ezt az ajtót. Nem, nincs senki close. Bocsánat. No, nothing. Bye. Ez potionista? Nem scribe. Írás, wow. De várjunk hol? Olvasásra se tudunk, de már írni mindjárt megtanulunk, mi? Ez nem ajtó? Mi ez akkor? Ez meg magánterület, nem? Nem? Ó, de jó. Úristen, meg tudunk írni, olvasni. De jó. De mi, hogy? Hello, Scriber. Hallod, beszélni akarok veled. Good health to you. Akarok tanulni, I'd like olvasni. to learn to read. You? You don't look like the makings of a priest or clerk. But why not? I've taught all sorts. Bear in mind, it won't be all that easy. You'll need plenty of time and a few groschen for my trouble. Okay. All right. I don't want to waste time. We can get started. The sooner I master it, the better. Very well. I will require some groschen from you, though, and set aside at least a couple of days so I can put you through your paces, if indeed time is of the essence. 50 grosi? Oké. Na, egy jó éjszakát majd. Ciao, köszi a benézést. Give him 50 groschen. Here are your groschen. Then we may as well start. Na, a kutyám már megint ott vonyíkol. He did break his vow, but better than to dishonor it here.
Wake up, lad. Henry, tanulj már. Olvas, gyerünk. So, let's see you read a bit. Read the book. There's a book here on the table. Try to read it. Will I manage? You ought to be able to. It's a simple text. Come back once you've worked your way through it. Akkor leülök. Ugye? Olvasás. Jó, hé! Nézd, könyv. Olvasd. One day, country-na. Kicsit össze vannak kerülve a betűk. Érdekesen olvasol, Henry. Nest of Goose, Fonud, Hötere, Yellow. Hát ez így jó. Venech Tukitup was heavy. Venech Tukitup was heavy as lead and he was going to throw it away because he talk trick had been played upon him. But the took it... nem tudom mi az, nem tudom. 1 second talks and soon found on this delight that was an egg of pure gold. Every morning the same thing occurred and he soon became rich by selling his eggs. As he grew rich, greed, mi az, nem tudom, and thinking to get, nem tudom, once, ja. All the good, the gosh, ikde, to find it only find nothing. Gazdaságban a kutyám az agyamra megy. Úristen, hazaküldem a kutyámat most már. Hol vagy? Matt. Hagyd már abba. A fenét vanyíkolsz. Mit csináljak veled? Menjél haza. Back to the mill. Rossz kutya. Úgyis kell arra menjek. Ott az asszonyság. És tényleg hazamegy? Amúgy jó rohadt messze van. Hát... mindegy, majd megtalálod a hazavezető utat. Inkább tanul egy kicsit a kutya. Ó, lehet rabolni, de jó. De akkor most megtanultam, ugye? I've read the book. Wonderful. So tell me, what have you learned? Semmit. There was something about some fellow and a goose. Ah. Yeah, goose. Well, the main thing is you've managed to read the book. The rest is just practice. Only through a careful reading will you uncover the real meaning of the text. No book is written on a mere whim and without purpose. Like I told you, books are valuable, and the words that you place in them ought to be no less so. Does that mean that I can read then? Yes, you have the foundation. Remember, my boy, the pen is mightier than the sword. To fully learn your way around words will take a lot more reading yet. Read the now Latin we'll text. move on to the second lesson, which will be much harder. Many books are written in Latin, the language of erudite and religious men. If you really want to be able to read, there's no getting away from Latin. There's a book on the table with some text. Read it and then come back. You need not understand it, but you should master the letters. I only just managed the fable about the goose, and now you're asking me to tackle Latin. You're a clever lad. You'll manage. Kutyám meg mindig itt vanyíkol, amikor hazaküldtem. Isten, mindegy. Ülj le. Ez az. Aha. Uns luest ilbire tam malsú ut non alicua aprete prosit libri muti amigistris nut poitmus orator est
hui, paucsi, verips, palurima, dicit. Remek. Valami sasról van szó, ennyit értek. Tényleg? Szia, Xoremion. Te ki vagy amúgy? Ez ki az? Hey! Hol a Meister? Aquila, sas. Jé, ezt nem tudtam, de jó. Senki ezzel villagerrel. God be with you. God be with you. Ez pedig a Vanaha. Ő az is csak ugyanazt tudja mondani, mint a többiek, úgyhogy lényegtelen. Hol a Meister? Meister? Mi van erre? Aha. Milyen jó az. Itt lehet lockpickelni, ha tudnék. Jó, ezt kinyitod. Már pár napja nem aludtunk amúgy. Azért szédelgünk ennyire. De jó. Itt nem lehet aludni valahol? Nem én voltam? Pssst. Szárd már be. El kell menni aludni vele. Itt aludhatok? Föl fognak ébreszteni, de várjunk, ha becsukjuk az ajtót. Kíváncsi vagyok, így. Nem fognak hagyni aludni amúgy. Ugye felkeltenek. És most felkeltenek. Na! Csak volt azt mondom, az egy év latinnak a gimben. Ez jó. 2 szót megtanultál. De én most nem jó, mert most meg este lesz, akkor meg nem tanítanak. Fene. De legalább nem fogok szédelegni. You are... Ne! Trespassingoltam. Nem vagyok trespassing. Ó, franc. Jó, húzzunk innen gyorsan. Nem én voltam. Na, így menj jobb a HP-nk. Viszont kénytelen leszek tekerni egy időt reggelre. Itt kint állunk addig egy 5 órát. Na jó, hatod. Teljesen kényelmes itt kint állva aludni. Megy le az energy. Na. Ne vidd elő a fegyvert, te hülye. Raktél már te. Na. Ilyenkor vajon már felkeltek? Ugye lesz itt trespassing. Nem? Jöttem tanulni. Nincs itt senki. Akkor már körbenézek, mi van itt. Itt alszik. Pickpocket. De megvárjuk, amíg felkel. Ébresztő, jöttem tanulni. Egy kis L2 knockout. Isten, mire ezek felkelnek. De itt ezt átugrálom. Kis vitality növekedést hátalkoz. Meg kéne fürdeni. Heidi. Na itt a kutya. Kutya is alszik. Szia, kutya. Szia. Szia. Hagyugat. Na, lehet már tanulni? Mindig alszik. Hajnali 60 jöttem tanulni. Mikor lehet hozzájuk beszélni, vagy akkor mi van? I read the page. So tell me,
Discipule. What's written there? Discipulé, nem tudom. Volt valami prosit, az biztos. Legyen ez. Biztos, hogy nem azt mondta. Est liber tam malus. Non liquor parte prosit. Good heavens! Eltaláltam. Don't tell me you haven't had lessons Jó, before. prosit. Excellent. Well, Csak a prositot jegyeztem meg kb. Congratulations. You can go and be ordained right away. Thank you, Domine. I'm feeling a lot Ő, wiser. mint dominánk, azt mondta. Reading, wow, new perk ez az. Lighter than the third. Game szét. Köszi, bácsi. Lehet még nálad tanulni amúgy? Hey, hova lett? Ne tessék. Jó. A BB tournament rotate tomorrow. You can enroll by going to see the Herald in the morning. Akkor még lehet olvasni, csak úgy. Vagy mindig ez a könyvhez ülök le? De velük akkor megint kell beszélni vele. Scriber bácsival, akkor végre lehet, hogy... De itt van. No. Clear on. Let me sleep. Miért? Csak hajnali 6 óra van. Istenem. Miért akar ez ilyenkor aludni? Istenem. Nézd meg. Hajnali jó fél 6. Nem tudom, mi a bajuk. Nagyon akkor elmegyek addig felfedezni. Nem akar tanítani a bácsi. Lusták itt az emberek. Itt egy templom. Church. Amúgy nem lehet belemenni a churchbe. Mi ez az állvány itt? Tatarozzák az épületet, vagy mi ez? Ez miért van itt? Ja, azt kéne, de nem tudok bemenni. Ez milyen lépcsőszerkezet? Ja, hogy ilyen, hogy itt felmész. Wow. Nagyon ügyes vagyok. Ja, ez lockpick hard, úristen, jó, hagyjuk békén. A very easy-t sem tudom kinyitni. Mert a játékban very hard a lockpicking. Az összes még a very easy is lockpicking. Arra szerintem nincs nálam, ugye? Ezek a könyv... Várjunk, ezeket most nem tudom olvasni. Na jó, azt hogy olvas... Ja, az X-el. Wow, olvasok. Úristen, India. Eregy. Ez az eregy, ez az eregy. És ennyi ilyen... Oké. És te most okosabb lettem? Ja, már nincs ott a csillag. A lapott könyveket elolvasok. Grundod, ez skolár. Mert így. Meg nem egészen tudunk jól olvasni. Furák a szavak. Mindegy. Hát okosodik ettől az emberünk. Ez az, reading, new level. Dave, the bishop Dietmar, the first bishop of the kingdom of Bohemia, Wojtke, Knud Adalbert of Slavny clan, took his place near, recalling amongst common people. Már nincsen összekeveredve, ugye? Vagy van még sperad? Szóval a sperad az ott nem tetszik. Vechnice, Prussians. Tényleg ezek, hogy hívják, kellene harangszóra? De jó. Vagy nem az a gomb, az vissza.
Lehet, hogy most kelnek fel a 6-kor. Azt mondjuk jól tudni. Megyek a misére. És mindjárt letartóztatnak rablásért. De mennyire jók már a freskók itt, meg a festmény, meg minden. Tök jó. Automata. Az 1400-as években már volt automata harangozó rendszer, nem tudtad? De buta vagy, Xoremion, nagyon. Ez itt... Na most ez itt miért privát areál? Nincs itt az ég egyet a világon semmi. Ez privát areál. Miért? Nincs itt semmi. Mindegy. Na szóval. Kedves híveim, akik ma itt összegyűltek. Kihirdetem azt, hogy szabad a rablás. Jó kis pap lennék. De jó. Ui! És erre nem mászhatok fel? Én festenék egy jó kis freskót. Befejezem. Tisztára jó lesz. Van még itt mit feljavítani. Tessék. 100 grosit beledobtam. Megáldott az úr. Mehetünk. Tök jó. Akkor megkeresztelik Jézust. Szentelt vízzel nem kereszteltem meg magam? Nem is jó játék. Hát ez az. Nagyon durva. Ezt tuti renoválják. Vagy nem most építik, nem tudom. Az író bácsihoz vajon már mehetek? Tényleg 6-kor kelnek az emberek. Várjál, hol lakott az író bácsi? Spontán itt volt a zöldséges. Ezt miért diszkóverelem? Már földiszkóvereltem, nem? Na mindegy, megmosom magam. Ha nincs itt a kutyám, mi vonnyikol? Mindegy. És abba hagyta az énekes alatt a gyök. Egy vacsman vagy, nem kereslek. Hol volt az író bácsi? Ott. Itt meg még van valami kérdőjel, ez melyik hely? Macsni. Ott is van valami kérdőjel. Na jól, nézzük meg ezt a kérdőjelet. A templom mellett. Hol a templom? Ellopták a templomot. Megvan. A pereces nem fedeztem még fel. Ja. Lodgings. Jaj, nem, ne. De az hol lehet, akkor az a csillagocska jel. Te ki vagy? Villager. Itt a taverna. You discovered Ushwitz taverna. Milyen lockpick? Azt, hogy nincs itt a hely. Hey néni, tessék nyitni. Good morning. Good morning. Itt lehet aludni, aha. Good luck then. Van békönöd, söröd, sajtod. Jó drága a sajt. Hát nem igazán úgy látszik. Reggel 6-kor nincs senki a kocsmába. Lentil mesh, az miért jó? 9 nourishment, 100% freshness, durability 2. Lentil soup.
Van tej. 13 nourishment. Durability. Hogy addig jó. 1 napig. Ez most esetlen jó. Jobb később, mint soha. Porridge. Ez 2. A perec meddig bírja? 4 napig. A roast chicken. Az miért vesz ki -2 energit? Ezt nem értem. Amúgy energiát kéne adni? A -6 energia. Szalámi. Van Savior Schnaps. Jó az a zene. Betrágó. Biztos nyers. Tessék nyitni az üzletet. Vagy megyek írást tanulni, meg olvasást. Velünk itt lehet kockák. Vissza kell meg ide jönni erre a helyre. Levonnál te is egy csomó energiát. Na, itt már felfedeztem akkor mindent. Ott még van valami kérdőjel a mező közepén. Nem tudom, mi a fene lehet ott. Lehet, hogy mézes. A scriber itt van, hogy elmész erre jobbra, aztán ott balra. Itt van. Megkezdem az ajtója még mindig. Jó napot! Pá. Jöttem tanulni, engedjem már be. Na, milyen lockpick? Hol a bácsi? Nem is lehet vele beszélni. Van nyíkol ez a kutya itt. De mi most nem jó, hogy be elköltözött? De nem már. Itt egy bailiff. Hello. Herozót kapott, hogy egy hülye reggel határozgatja. De mi? Bailiff is be? Mi? Aggidj be. Te már. És ez mi folyik? A scribernek az asszonyát most teszik helyre. Aha, értek mindent. És azért nem mehetek be? Nem áll. Veri, de miért lockpickes? Hova lett a scriber bácsi? Hát most nem áll. Bemehetsz. És parti vágnak téged is. De jó nekem. Remek. Lockpickem sincs, amivel ki tudnám nyitni az ajtót, de amúgy se tudnám kinyitni. Te ki vagy? Né! De lerakott egy kaját. Hát akkor jó, nem tudom. Később kéne visszajönni, hát ha az jön az uraság. Vagy tekerek egy kis időt. Mondjuk legyen 2 óra. Csak hazér, addigra nem. Addig az asszonyt is lerendezik oda bent. Energia 56, nourishment 54. Kell a káposztád, adjál békén. De most akkor mi van? Na, most már csak... nyitva van az ajtó. Jó, van, lerendezték az asszonyt. Összejöttem. Go and see Teresa. I wonder what Teresa's doing now. I could stop by and see her again. I enjoyed it last time. Na, Terezát meg kell látogatni. Ja, mi kis csajunk. De előbb tanulok olvasni. Good health to you.
Taníts. Mi ennyi? Jó, tőle lehet venni könyveket, aha. Prague on the Puppet. Primer. Várjál, ezt akartam. Of the good maidens, brave maidens were two. Vannak itt még Primer 2. Vannak itt. Mi volt az Traverse? Jó, drágák. Lopni kell ezeket. Na jó, egyet veszek. Melyik legyen? Evil Morals in Bohemia. Nem tudom, legyen ez. Pá. És gyorsan elolvasom. Ezt is tudok akkor már olvasni. Ancient mapot. Aha. Most aztán ezt tudom, hogy hol van. Aha. Neuhof. Házikótól elmész így csik-csak-csuk, plutty, és ott az X, és meghalsz. Nagyon jó. Rattély. Jó, mondjuk lehet, hogy a fényben jobban látnék, nem? Jön ki a napocskára? Mondjuk így. Ja. Fa alatt egy hulla. Uzsicban. Most Uzsicban vagyunk, ott egy patak, a malom. És miért az a sok nyíl? Mi van? És van egy fa valahol, és ott egy hulla. Ó, anyám. Aha, az ott van, pont ott, Rattélyban. És mik azok a felfelé mutató nyilak? Hogy arra is van út, csak annyi. Ott egy szarvas, ott egy X, meg van egy háza. Ott egy húcsővezeték, aha. Ja, valószínű. Hol a könyv? De a könyv már megvan. Olvasd már el, bűr. Ó, neved Newperk. Jó, de jó. Ennyi. Na, ezt is elolvastuk. És figyelni kell a könyvekre, és akkor azokat is el kell akkor. Na jó, menjünk a dolgunkra. Ami nem tudom, merre van. Mondjuk ezt itt megnézhetném, hogy ez itt mi. De amit hol van tó? Víztó. Lehet, hogy pont az volt. Uzsic. Ez tónak tűnik. De megnézem, mi az a kérdőjel ott. Ez még érdekel. Csak itt átutazóban vagyok. Mi az érdekes itt? Archery range. Jó napot, lehet itt tanulni amúgy önnél? Nagyon béna vagyok. Legalábbis a karakterem béna az íjazkodásban. Az íjazásban. Kényelmű archery contest. Is there someone here who compete with me in archery? Of course. What do you think this range is for? First, I'll explain the rules to you. You shoot 7, 13, or 21 arrows, depending on who you're shooting against. The straw surround is worth 1 point, the white ring 2, and the bullseye 3. Whoever finishes shooting first gets 3 extra points. The round ends when everyone is finished shooting, and whoever has the most points wins. It's the custom to wager on it, to make it more interesting, see? The better the archers you shoot against, the higher the stakes. All right.
That seems straightforward. Just one more thing. Don't leave while the contest is underway. And never aim or shoot at anything but the target. Otherwise, you're out. Got it? Got it. Nem vállalok felelősséget, hogy merre megy az a nyilasz So I can find beszél. you a suitable opponent. Ne próbáljuk ki héterről, beginnerről. Doesn't matter. At least you'll get a bit of practice. Beginners shoot 7 arrows around. Splendid! Here's some arrows for you. But you can use your own if you want. Meanwhile, I'll round up the competition. Jó, mindegy. You may begin. De miért lövi el egyből? Hát miért akkor nyomoronc? De eddig meg tudta tartani, most miért nem? Rossz gombot nyomunk, az R2 volt a megtartása. Istenem, de béna vagy, ember. Tudod, mit szerencsétlenkedj. Nyűg. Miért ilyen béna? De eddig tudott így, az most miért nem tud? Nem jó az nyíl, vagy az így. Egy villager megver. Na jó. Nem baj. És csak füvet nyírok. Ja, jó. Még nálam van. Jó, azt ne erőltessük. De, nem láttál semmit. Nem láttál semmit. Ér utol, ha tudsz. Haha. Soha nem érsz utol, ez az. Megmosom magam, és nem ismersz fel. Mehetünk. Ott egy csillag. Ez ki ez a csillag? Itt lehet kockáztatni, amit meg mindig nem tudok benne nyerni. I've got a bit of coin today. What better way to use it than a game of dice? No. Te ki vagy amúgy? Várj, ülj le. Good day to you. What do you need? Nem tudom. Mi történik errefelé? Lehet itt aludni valahol? Is there somewhere I could sleep here? I suppose I could find something. For how long? Most nem akarok aludni, mindegy. Just the one night? Sure, but let's see your coin first. These are harsh times. Here you are. You'll like it here. Like sleeping on a cloud it is. Is there anything suspicious going? Indeed there is. Just last night, Father Godwin was here, calling fire and brimstone down on old Gertrude, the herb woman. He's not one to make a fuss over some trifle either. Jó. Most nem akarok itt aludni. Mindegy. You learn travel and traveling merchants. Biztos. És akkor mi van, azt megtanultam. Na szóval, akkor most tényleg elmegyek oda. Ja, priestek, de várjál, most nem előbb kell, ez mi ez? Ja, az, aha, de közben beszélni kell. De ő hol van? Nem vettem volna észre. De ki a priest? Hol vagy?
Ez egy villager. Megvan. Mostantól csak így fogok közlekedni. Jó napot! Father Godwin. The blessings of our good Lord be with you, Father. I'm here in the name of Sir Hanush of Lipa, investigating the massacre at Neuhof, which seems to be connected to a murder here. Can I ask you a few questions? It seems Sir Hanush is employing children as investigators. But ask as you wish, boy. Nem vagyunk gyerekek. Business will be cleared up quickly. Did you know Lubos? What was he like? A bit of a lost soul. Simple, rough fellow, but at heart I don't think he was such a bad person. Did you notice anything suspicious recently? My child, all sorts of suspicious things have been going on recently. People like Lubos don't know what to do about it, and sometimes they do stupid things. That's really not a lot of help to me, Father. I'm sorry to hear that. Do you know what Lubos was doing on the day Neuhof was raided? Unfortunately, I do know. And I'd like to help you with your investigation, but I can't. What? Mi van? Megzsarolták, vagy mi? I'm bound by certain vows that forbid me to tell you. Vows more important than catching dangerous murderers? There are laws of God above the laws of man, son. And one of those is the sanctity of the confessional. Father, surely you can't be serious. There must be situations in which you can make an exception. There are things that apply always, no matter what the circumstances, and this is one of them. Mit mondjunk neki? Senki nincs itt. But Lubos is dead. You can't hurt him, but if you don't tell me, more innocent people may die. If I told you I would be betraying a vow that's a cornerstone of the Holy Church, if people believe the sanctity of the confessional couldn't be trusted, the consequences would be even worse than that. Worse than the death of innocent Christians? Worse than the murderer escaping punishment? No one escapes punishment. I see you know how to wield a sword, Father. I wouldn't have expected that from a man of the cloth. With a stick. I practiced with a stick. Reminder of my youth and days gone by, and it helps keep me in good form. Do you have any work that needs doing? My dear lad, I have more worries than I can bear. Another pair of shoulders would ease my burden. I have to deal with a local witch. A witch? The herb woman, old Gertrude. That devious hag who will stoop to anything. Like all herbalists, for that matter. Oh, don't tell me. The cows are giving blood instead of milk, and babies are being born with 2 heads and a tail. This is no laughing matter. Gertrude isn't evil. She just has peculiar ideas about what's good for people. A little bird told me she incited some Uzhet's women to witchery. A little bird told you, did it? You know how good people are at seeing the splinter in another's eye and not the beam in their own. In other words, someone's been gossiping. And what's the problem? As long as herb women stick to giving psychic to folk and bloated cows, assisting in childbirth, or burning incense in bedrooms to help with sleep, then nothing at all. But this is sacrilege, and it's unsafe. All sorts of molds and lichens and poisonous plants and other foul things go into those concoctions. I'd hate to see her poison some poor gullible lass. What do you want me to do? I want you to go and see her and find out what she's been up to. I know she lives in fear of the Holy Church, so tell her I sent you. That will make her talk and think twice about encouraging witchcraft. If you learn that she truly did involve folk in some foolishness, find out all you can and deal with it. Consider it done. Good. And never fear.
I'm a man who always pays his debts. You'll find Gertrude, the old herb woman, in the woods. Take care now. Ha, kösz, a fák között van. Jaj, de imádom az ilyeneket. John Hus, mi? Mi van? Á, ne! Nem vagyok surrender, hagyd békén. Érj itt valahogy tudsz, öreg, gyorsabb vagyok nálad. Nem vagyok surrender. Na jó, gyere. Jó, megadom magam. Megadom magam. Surrender. Istenem. Csak nyilvesszőket loptam. Jó. Ja, nem fizet a crime, de azért 60-at azért fizessek már, nem? Várjál, papnál meggyónok mindjárt. Don't mess with me. Ez egy secret task. Azt úgyse innen. Jó, fizessünk csá. Úgyse viszi el, hogy mi van. Jó, jó, jó. Jó. Kop le. Örülj a 60 grosidnak, te nyomi. Na. És azt mondja, a fák között van a Gertrude. Na, kösz. És azt mondom, hogy akkor vissza kéne megyek ide? A B betűre, ugye? Jó nagy az a terület. De most nem tudom, minek mennék vissza, arra nincs semmi. Vagy még beszélni kéne valakivel. Jaj, meg Terezához vissza kéne menni. Ó, hogy kapargatnak. Trader, gyere ide. God be with you. Do you need anything? Ja. Let's talk trade. Neked nem adhatok el valamit? Vannak nálam. Csinálom semmi értelmes. Jó, mindegy. Nincsen fegyverkereskedő, meg ilyenek? Nézzük, az csak a városban. Haha. Szuper. Föl lehet ide mászni. Olyan kitöröm a nyakam? Inkább nem próbálom ki. Most itt még mit kéne felfedezzek, vagy mit kéne csinálni? Na várjunk csak. Kövesztlog. Ez a Tournament, Tourtapeti, Beggar's Feast. Ticative, do me feel, what do you like, Beggar's Feast. Na jó, talán lettem okosabb. És akkor menjek el, de hol az a Gertrude? Fák között. Ez kösz. A skalic. Arra mik vannak? Rattai. Ezt soha nem tudjuk ott megcsinálni. New DLC quest. Még nem tudjuk, mi lehet. Bármi lehet. Hát pusztuljak meg most. Azt mondja, fák között. Na jó, öreg. És mégis hol? Father Goodwin. Jesus Christ be praised. Father, Lubos was... If I don't find out who it was, it will probably happen again. Surely you wouldn't want... I wouldn't. But I suppose we talk it over in the... All right. Thank you. Good luck to you. Ja, ezt nem nyomtam még végig, oké. Okay. És mehetek a tavernába. Milyen közel, azért... A piel, de milyen jó közel van a templomhoz, nem?
Te csak egy villager vagy. Ez egy innkeeper, és egy villager. De mi nem itt van? Ilyesek vagyunk. Valahonnan szerezni kell, nem is van. Van nálam kaja, nem? Azt tedd meg. Kis kolbász. Ó, most már evés után rögtön aludnunk kell? Aj, nem már. Nem akarok aludni. Na jó, hol az ágyam, ember? Where do I go to sleep? You'll have no trouble finding it. Have you got a bed for the night? But you've already got... Ja, bocs. Hülye vagyok. No problem. Szerintem mond... Jó, semmi. Jaj, ne. That's too much. Hülye vagy? Hagyj békén. Mi az a 200-ért akar... Mi van? Hülye ez? Na, azt mondják, hogy akkor hol lehet aludni? Itt. Ez csak ülés. Ez very hard. Jó napot. Azt mondja... Hozzá kéne menni a csajunkhoz. A jó életbe kell itt aludni. Biztos, hogy nem itt fent. Ugye mondjak egy privátorral. Nem. De tud se aludtatok, ez nem az a hely, nem olyan hely. Ez az. Sleep and shove. Hát egy 3 óra bőven elég. Komfort 70%, wow. Meg kincset kell keresni. Jaj, ne is mondd. Ez a kincskeresés nem is tudom, hogy működik, mert még arra nem mentem el. Ja. Úgyhogy leesek, kitöröm a lábam. Hát ez jó. Nem törtem ki. Látod, nincsen sérülés. Nincsen sérülés jel sehol. Vagy lockpicket melyik árustól lehet majd venni? Kicsit gyakorolnék majd a very easy-ken, ha lehet. Hova? A bánatos tozba menjek, bácsi? Meet the parish priest in the tavern in the evening. Ja, jó. Mindent értek. Simán, ez meg innkeeper. Hát jó. Akkor te rácsorgok egy helyben. Over here, a beer. Na, ekkora buláj van itt. Bailiff is itt van. Innkeeper. Pável. Villager. Vasek. How much longer must I wait? Mire vársz? Am I invisible? Over here. Jesus Christ be praised. Szia. Jót beszéltünk.
Nem ez a gomb. Meet the parish priest in the tavern in the evening. Coming. Akkor hol lesz az, hogy hülye vagyok? Nincs kizárva. De ez most nem este? József, Moshe. Vele nem tudom, mit akarok beszélni, semmit. Day to you. What do you need? Semmi. The parish priest here in Uzias, he's a peculiar sort of cleric. I noticed he's quite handy with a sword. He is indeed. He's as hard as nails. More than once he's intervened in a brawl in the tavern and sat everyone on their asses. He's not to be taken lightly. I doubt he acquired those skills at the seminary. You know how it goes. The nobles send their youngest sons to study for the priesthood. And our parish priest has blue blood in him. He probably learned to fight at home before he went to university. That's how it goes with those aristocrats. But I heard something happened and he was roving the world for a while. Don't know what he got up to though. Another thing about Lubo. Itt van valami még új. Nem. May the Lord watch over you. Nem jön piálni a priest. Este van már, hát. Mit akarnak, éjfél legyen? Pável, vasek. Good day to you. What do you need? Nem tudom. Training. I'd like you to show me how to ride a horse better. Certainly. I'd like to practice the basics. All right, but it'll cost you. Persze, hogy koszt. Now pay close attention. Oké, nagyon figyelek. De gyorsan megtanultam. Te villager, tudsz valamit? My respects to you. Nem. Farewell. Maple? God be with you. Nem, ő se tud semmit. Zaklatom itt a helyi lakosságot. De rángatom az atyát, hogy jöjjön már piálni, hát nem igaz. Hol van? Az, hogy nem jön piálni. Itt ki lakik? Semmit nem látok. Így ajtó. Tényleg így is lehet fürdeni? Vicces. Ez a hülye atya miért nem jön már? Este van. Atya-gatya. Nem érteni. Hun az, ez bánatban van. Na, ilyenkor hány óra van ezeknél? How much longer must I wait? My pleasure. Jesus. De csak villagerek vannak. Hol a bánatban van az ember? Hogy a Isten áldja meg itt ül. És ő nem szólna itt ül benn. Jó, úgy beszélni vele, láttam. Várjál, take a seat, oké. Istenem, mekkora egy troll. Gonosz.
I'm sorry I can't tell you everything. But maybe we can work something out. Le kell itatni, és akkor megoldódik a nyelve. With whom do I have the honor? Where are you from? Mi között hozzá? Na jó, elmondom. Oh, I'm sorry. What about your kin? Azt, hogy nem beszélsz, az a kínom. De beszélünk róla. Oh, I'm sorry to hear that. Here, we'll drink to them. Mondom, én le kell itatni. It was terrible. It seemed so pointless. We had no warning. They just appeared and began the slaughter. God knows why. They killed anyone who didn't make it to the shelter of the castle. My parents, my girl, even the Deutsch who was on Sigismund's side. I didn't make it to the castle. I wanted to try and help my parents, but there was nothing I could do. Then I fled to Talmberg with the Cumans on my heels. They almost killed me. They slaughtered people in the surrounding villages. There was a pile of bodies in front of the church in Rovna. Folk who tried to take refuge there, but they... My poor child. May God grant them eternal rest. And how did you come to get this assignment? I'd have expected Sir Hanish to send that old grouch, Bernard. I'd like a beer. You think I'm too young for the job, Father? I do, to tell the truth. Well, I can only apologise for my lack of grey hair and gout. Now the most important thing. What actually happened at Noyo? The good folks hereabout are saying all kinds of terrible things, but I take most of it with a pinch of salt. The rumours aren't exaggerated this time, unfortunately. The Neuhof stud farm was raided by bandits, but they didn't come to pillage or even take the horses. They only wanted to kill. They maimed the horses and slaughtered some people. I'm sure they would have killed more, but the bandits quarrelled among themselves and broke off the attack. And judging by what's left of our Lubosh, they're still settling accounts. I see it's every bit as bad as people claimed. Dreadful. Well then, here's to those poor souls who had to die so pointlessly and so terribly. I've told you all about me. Now it's your turn, Father. You don't look much like our parish priest at home. I noticed you're pretty handy with a sword. I wouldn't expect that of a man of the cloth. You know what they say. The Lord moves in mysterious ways. But this is a bit more mysterious than others. Let's just say I haven't always been a priest. Fate led me to places where affairs were settled by force. These days, of course, it's just a bit of exercise to keep me in shape. Well, we've had an agreeable chat, but now let's get down to business. So, about this confessional seal. Do you really want more innocent people to die? Henry, that's not how it works. There are matters in which you can't make exceptions because if you do it once, you'll forever be tempted to do it again. If people stop believing in the church because their confessional secrets are betrayed, they won't trust anyone, and that's worse than even the most hideous crime. I understand, but that means I've reached a dead end. Those cutthroats will strike again, and I can't stop them. Chin up, lad. I might have a solution. What? If I tell you what Lubosh told me, I'd be betraying the confessional secret. But, first thing tomorrow, I'll try something I think might help you. Word of honor? On my soul. I always wondered about the things a priest tells his congregation. Where on earth do you get the ideas for your sermons? Well, Ujits is in Prague. It's not enough to instruct people. They have to be entertained, too. If I only read from the Bible, I'd soon be preaching to an empty church. Our priest wasn't exactly a bard. So what do you preach to your flock about? It has to be something topical. Condemning vices. And, of course, describing them in detail. The tongue-lashing about the two popes goes down well these days. And stories from real life, with a nice moral to them, are popular as well. Especially if they're about fornication and similar scandalous vices.
Can you give me an example? Well, recently a priest by the name of Jan Hus started preaching in Prague, in the Czech language, and the people liked it. I hear he always has a full house. A journeyman who heard him told me what Hus is preaching, and I like the sound of it. I'm thinking about putting it in my own repertoire. What's so amazing about it? The preaching of Master Jan Hus about Mother Church. The lamentable well in which the church is drowning has turned to poison, and nearly the whole of Christendom is contaminated. Just like a flock of hungry ravens, they settled on this land to devour every grain of gold and silver. They know no mercy. Their hearts are corrupted by longing for wealth, and they shamelessly profit from everything. You want to baptize a child? Pay. You want to steal and murder? Pay and you will have absolution. What if the devil himself were to pay? Would he ascend to heaven too? With such money gained from the poor, they buy beautiful horses to ride and needless servants to pamper them. They gamble at dice and dress their whores in expensive furs, while Jesus Christ walked barefoot and had no place to lay his head. Look to your consciences, you robbers of the poor, for you are seen by God and his people too. Amen. Amen. Well, this Jan Hus character is quite a rebel. Oh, the congregation will love it. I don't doubt it. Let's drink to that. Jó, van, ugye, ámen. Ugye That részem last lesz. bit reminds me of someone. What do you mean? My situation's completely different. Huth preaches against the prelates and the clerics who are robbing the poor. Look at me. I don't have a pot to piss in. I'm no better off than the folk I preach to. I'm one with them in poverty and suffering and everything that troubles them. I drink with them and curse those stuffed habits in Sasau Monastery. Yeah, what did I know about preaching? What do you think of this Jan Hus? He's certainly a wise man. A little overzealous for my taste. If he got out of Prague and came here for a look, I'm sure he'd stop condemning drinking and lying with women. Don't you think it's a bit odd when someone boozes and lives in sin with a woman and then criticises the Pope for debauchery? No, Kezdünk részegek lenni amúgy. Where can I find out more about his teachings? You like it? I copied down some of his sermons. If you're interested, you can read them at my presbytery. What do the common folk think of it? They like it. They're happy to hear someone say what they think themselves, but are afraid to say aloud. Things that make them angry. And they're calling for change. In a few years, it'll have grown beyond control. You mark my words, the people will rise up and the church will be shaken to its very foundations. Yeah, unless they burn him at the stake first. Nonsense. They can't burn a master of the most respected university in Europe. Na jó van, bácsi. Thanks for the sermon, but I think I've been morally uplifted enough. Oh, it's getting quite late. What are your plans, Father? What do you suppose? We have a drink, of course. Jó, nem már részegek leszünk. Okay. Ah, that sounds like a good plan. I knew you wouldn't let me down. You learn drinking. Csak aztán nehogy alkoholisták legyünk. De milyen jó az a zene már. Tök jó. Úristen, de jó az a zene. Hey! Felcsapott egy asszony seggére, Henry.
Ez komoly buli. De szarul leszünk másnap. Ups. Bailiff! Nem tudom. Come over here, sit down and have a drink with us. Don't vex me again, father. It's 3 hours past dusk, and curfew is long gone. So what? So, I'll have you all whipped and put in the stocks, and I'll write a letter to the bishop about you, priest. Well, nothing to worry about then. Everyone knows the only one around here who can write is me. Enough! Men! Ja, csak ő tud írni. Ez jó. Na már kidobnak minket. Mi szegény? Mi ez tök jó, Pambácsi, bírom. Henry, back me up! Ajaj, jövünk. Nem akarok megint 60-ot fizetni ezeknek. Ó, ne már! Ne. A jó Isten, áldjon meg! Velem van az atya. Meg a gatya. Atya-gatya. Win the tourney if you can. Oké. Oh, shad. Nem érdekel, nincsen staminád. Letojom. Áú, mi ez? Hülye vagy? Bottal nem ér, verjel. Kitütök őt. Jó, mindegy, ütöm. Vúdulőek. Upszi. Kicsit részegek vagyunk, azt hiszem. Téged is útlek. Szerintem megyünk a bőribe. Kicsit részeg vagyok amúgy, úristen. A pap is jó részeg. Mi? Mi? Várj, a Ferdék a betűitek. Ó. Én is mehetek be? Vagy mi? Oké, menjünk. Nem mehetek be? Oké. Én csak nézem, miben mennek két asszonnyal, jó? És itt részegek vagyunk, úristen. És én itt kint maradok? Úristen. Szerintem leestem. Lábamat is kitörtem. Remek. De nem áll, pap bácsi, most ez... Úristen, de rossz. Jézusom. De részeg szegény, Henry. Úristen, ennél egy kis gyümölcsöt várj, hát a kihányod. Jó az. Egy ilyet, meg egy ilyet. Strength 4, Agility 3, Speech 5-ös, 3-as karizma. Úristen, de szarul vagyunk. Ó, anyám. De jó, mert alig látok. Nagyon jó. Jó ötlet volt ez, Henry. Nagyon. De táncolnak a házak. Úristen. Here we are. Look at this beauty. Na, mégis ott aludtunk? Mi a fene? We can't do this, can we? Who says? Get ringing, wench. Akkor mégis ott aludtunk, az úgy érdekes. Nem mindegy. This is wonderful. De wonderful. Reggeli. Hányás. Ja, imádom ezt a popot, kész. And now, my dears, comes the climax of the evening. Fú, hát ez rohadt jó. Fú. God, when you old goat. Come here. Ó, nem már. Mi történt itt? Vagy mi történik? Ajaj. Ajaj. You say, Henry, shall we take a little ride of our own? Ajaj. Most nem szabad oda nézni. És Terezával mi lesz, te szemét? Ez úgy komoly. Ne, még folytatódik. Úristen. Oké.
Nagyon jó. Úristen. De most mit csinálunk ezekre a ne rámász a barikra, te szerencsétlen. Várjál, nem látom az arcodat. Azt hiszem megvilágosodtunk. Well, I have to say, fine. Fú. És mi nem okádunk? Fú, earn the priest, de most muszáj volt elnyernünk a bizalmát a papbácsinak. És én nem tehetek arról, hogy ez lett a vége. Hát ezt rohadt jól megcsinálták ezt a játékot. Get up! Do you hear me? Wake up, you drunkards! Oh, fucking hell. Where the... Oh, what the... Oh, who the hell are you? Oh, Henry. Fölismer a papácsi? Jó van. And we have a wonderful time. Well, you certainly did, you old lecher. Now you better pull yourself together quick. You haven't much time. There's some water and something to eat on the table there, but if I were you, I would move my hairy arse before my flock eats me alive. Oh, stay on in my head. Oh, my guts. My poor suffering stomach. What was that woman on about? Before my flock eats me alive. I've forgotten something. What have I forgotten? Where the fuck am I? What the fuck was it? Mass! Oh shit, I have to say mass. I gotta say mass. You have to help me. How? You're the priest. I can't do it in this state. Maybe the liturgy. But I have to give a sermon as well. Oh, this is a disaster. They're gonna excommunicate me. I'd like to help you, but... You can. You can do the sermon for me. What? Mi tartsuk a ceremóniát? Hülye vagy? First, I investigate a murder no one wants investigated. Then I drunkenly keep the whole town up all Az night. jó lesz. And now you want me to preach at them from the pulpit? Mindenki el fog kárhozni. No, I've got it. Suppose that Sir Ratzig's protege. You just came from studying in Prague. And you want to share the words of Master Jan Hus, who you recently heard preaching there. Henry, look. From what I remember, we might have overdone it a bit last night. And if the bailiff or someone else complains about me, the bishop's gonna have my guts for garters. So I'd appreciate it. Stop gaping at me like a stuffed squirrel and start helping. You're mad. You're stark raving mad. I'm not. It's a perfect plan. Ugye hányni fog megint. Flawless. Oh. Fúj. How about this? If you help me with this, I'll tell you who Lubos's cronies are. Aha. Oké, akkor vállaljuk. Hát ez rohadt jó. Drinking binge. New perk. Jó, nem akarok alkoholista lenni. Na. Hát, oké. De még mindig kicsit részegek vagyunk, ahogy nézem. Nagyon jó. De most így részegen szédelegve, de... Na jó. Legyen. Well, all right. I can't make any promises about what'll happen. No, neither can I. What do you want me to do exactly? I'll go and start the liturgy. Then I'll introduce you. You give the sermon I told you yesterday in the tavern, and that's that. No need to drag it out. If it turns out well, I'll tell you what I know about Most tudom, mit volt nyerázott már Christ tegnap. almighty. Fine then. We have a deal. De Wonderful. kéne józad lenni Let's előbb, get nem? to it then. De még mindig részeg vagyok, ember. Mondjuk már sokkal jobb. És van rajtam ruha? Aha, nincs. Ó, mama.
Come on, Harry, don't tell me you have changed your mind. Jó, de tök részeg vagyok még mindig. Várjál, liturgia. Várjál, itt van valami könyv. Várjál, ezt ellapom előbb, jó? Köszi. Hát okosabbak leszünk. Na, hol az a bigyó? Na, nem látom. Mi hol van? Megyünk minden, így jobb lesz. Na, studi. Jaj, nem elég hozzá le... franc. Azért loptam el. Megyünk, nem tudom, együnk valamit? Jó, mindjárt ember, tök részeg vagyok, az Isten áldjon meg. Van valami moslék a földön. Jó, és hol a ruhám amúgy? A fenét együnk. Talán egy alma segítene. Vagy egy körte. Ezt is edd meg. Kis zöldség. Ja, hosszam. De mi? Most ez idő... De... Nem már. Kolohat game. Nem gondoltam, hogy rögtön ki kell menni. Ó, Istenem. Úgy részegen tartsunk misét. Oké. Nekem jó. Hol vagyunk most? Itt aludtunk. Jó, nem baj. Jó az. Most volt az, hogy aludtunk, ugye? Fene. És akkor el kell tekerni estére az időt. Ez nem az a gomb. Tekerd át. Isten, nem tud arra menni, így. Lehet, hogy nem kéne addig tekerni. Lehet, hogy előbb is bent lenne az zatya. Ugye akkor legyen úgy. Mondjuk itt, nézzük meg. És külön csak ebben van-e? Oké. Blessings of our Lord be Jaj. with you, lad. Jó, jó. Yeah, give me a minute. Na gyerünk, nyomjuk, bácsi. I'm sorry, I can't tell you. Ja, tudom, ezt már beszéltük. Igen, és Kalizból vagyok. Jaj. Igen, hallottak, lalala. Igen. Igen, itt was. Borosz volt, igen. Igen. Így jó, majd gyakorlatilag az jó lesz. Ah, well, congratulations. It's nice to see someone using their head to find things out instead of torture. We'll have to drink to that. Now the most important thing. What actually happened at Noyle? The good folks hereabout are saying all kinds of terrible things, but I take most of it with a pinch of salt. The rumors aren't exaggerated. The Neuhoff stud farm, I'm sure they would have killed. I see it's every bit. Well then. I've told you all about... This is true. You know what? But this is a... Let's just say these days of... Ja, igen, és utána ez volt. Jó. Henry. Igen. Stop believing in the... I understand, but that... Chin up, lad. Again. If I tell you what Lubos told me, I'd be betraying the confessional secret. But, first thing tomorrow, I'll try something I think might help you. Word of honor? On my soul. I always wondered about the things a priest tells his congregation. Well, Uzhitz isn't Prague. It has to be something, tongue-lashing about the two, especially if... Jó. Well,
Recently a priest by the name of Igen, csajul beszélt, nem lengyel, vagy mi ez latin the lamentable, just like a flock of, they know no mercy. Their hearts are, you want to baptize a child? What if the, was, what, look up! Jó. Well, it's Jan who's... I Vicces. don't doubt. Let's, Funny. what do you Okay. mean? I'm one with them in poverty. Jó. Ja. Don't you think it... Jó. Jó, mit gondol, bla bla, ez már volt. Igen. You like? What do they... Yeah, unless they... Nonsense. Okay. Thanks for this... he's get... What do you suppose? We have... I'll have a beer. Igen. Muszáj. Sajnos. Jaj. Nyomjad, ez a szoremion. Enough of this! Bailiff! Come on over here, sit down and have a drink with us. Don't vex me again, Father. It's 3 hours past dusk, and curfew is long gone. So what? So, I'll have you all whipped and put in the stocks, and I'll És most melyiket kell összeverjem, hogy részegem? Well, nothing to worry about then. Akkor ez a... Jó, megérzem a ruhájukat, az a biztos. Azt látni fogom még. Enough! Men! Throw them out. Szívverünk titeket. Gyerünk. Ez annyira jó. You looking for a fight? Henry, back Jó, me vörös up. ruhák, meg sárga ruha. Oké. Jövök. Ó, Istenem. Várj, ők. Várj. Várj. Nem már. Szemét. Well landed. Te szemét, megrúglak. Milyen törnét üzét, Michel? Nem értem, mit akarnak. Tök részeg vagyok. Quest failed. De ez miért failed? Nem értem. De miért failed? Te szemét, takarodj. Nem tűnt fel, hogy részeg vagyok? Rötte egy törni. Quest failed. Milyen questeket féleltem el? Jó, lehet, hogy ez a torna izék. Szóval itt szélrugom. Ez nem tudom ki, ez de verem. Oké, kezded. Most nem szabad ide nézni. Claim the bell tower. Oké. Jövök. És le ne essek itt. Várjál. Jó, még fel tudom gyújtani a kis villanyomat, jó. Ja, az egyik akkor azt gondolom a felesége az ének. Ez meg az ivós csaj. Mármint aki vezeti a helyet. Úristen, akkor bejöttek. Ott egy tyúk. Here we are. Look at this beauty. We can't do this, can we? Who says? Get ringing, wench. Ott volt egy tyúk a lépcsőn. This is wonderful.
Hát ennél csodálatosabbat nem láttunk még soha. Az milyen lenne menni egy otthonod van, a faluban, a városban, mindegy, de lenne egy ilyen templom, ahol így kihánynak az ablakon, és egy pap. Lenne az. Istenem. Istenem. God, when you old goat. Come here. Ez a durván nyomja az öreg. The priest has mounted up. What do you Na say, végre lény. Shall we take a little ride Azt gondoltam, hogy tetszeni fog. Szegény Tereza. Jó van. Ez annyira jó. Ez kész. Hader. Totál kész van. Mé, én is csinálom. Mé. Úristen, de részegek vagyunk. Ez a megvilágosodás, az nagyon jó. Well, I have to say that was a fine evening. És ez a legszebb része. Szóval nem tudom, hogy ezt hogy tartjuk azt a misén, de akkor lehet skippelni. Godwin, you beast! Get up! Do you hear me? De skippelni a partot. Jó, jó. Haladjunk. Kíváncsiak, hogy tartunk misét. Nem is lehet partot skippelni. My great friend Henry. No, Henry, look. From what Yeah. I remember, we might have overdone it a bit last night. You just came from studying the bailiff or someone else complains about me. Share the words of Master Jan, who's gonna have my guts for Jó, kicsit össze-vissza szegény. I'd appreciate it. Stop gaping at me like a stuffed squirrel and start helping. You're mad. You're Idióta vagy. raving mad. I'm not. It's a perfect plan. It's flawless. Ó, foly. How about this? If you help me with this. Jó, jó. Oké, ez lesz így. No, neither can. Jó, jó. I'll go and start the litter. Jó liturgia, minden. Jó, és a ruhám hol van? Még mindig nem tudom. Hol a ruhám? Nagy. Valamit vegyünk már fel. Nem tudom, mi ez volt a fejemen. Jó, hát lehet, hogy nem ez volt pont rajtunk. Mit tudom én? Fel vagyok költözve, remek. Na, nem megyünk? Megtartom a misét. Így részegen, tök jó. Meg szélverve. És itt egy víz. Jöjj, jövök, atya. Itt vagyok. Nem tudok enni valamit? Egy mézet. Szélverve így nagyon jók leszünk. Ó, anyám, itt vannak a hívek. Reputation lost. Kicsit részegek vagyunk, ale jó. Ugye a legjobb misét tartani. Azt hiszem, megérkeztünk.
Never show him. Swill pop. Look at him. He can hardly walk after his capers last night. You were with them, you beast. Did you wait? Look at him. Mother of God, any minute now he'll throw up. Animals, I couldn't sleep a wink last night with all that clamor. In nomine Patris, et Filii, et Spiritus Sancti. Amen. Accepit panem in sanctas at venerabiles a manus suas. Helt befogad. Hac facite in meam commemorationem. Ó, és meginni kéne? Ajaj. Brothers and sisters, Ki az a csaj? Nem is tudjuk, nem you may ismerjük. have had the honor Ja. of meeting Henry from Scotland, who's here at the behest of Sir Hanush Szerintem mindjárt hányni fog megint. to investigate that heinous crime at Neuhof. You might not know that Henry recently visited Prague, where, by the grace of God, was able to hear Master Jan Hus from the esteemed Charles University preaching. I've managed to persuade Henry to stand here today in my stead and tell us what he heard. Because, as you all probably know, Jan Hus is a very popular preacher in Prague. So, Henry, you may begin. Now I'm curious which one of them will puke first. Ajajaj. Nem tudom, ez olyan sikerül. Brothers and sisters, let me get straight to the point. I'd like to talk about the church and how corrupt it is. Boy, has a cheek. Ez jó. One Mit should tudom not én. believe in the church, because the church is not God. God is above all things, and the church is but a means to salvation, which the prelates do not care to hear. He's right. Jó van, jókat mondok. Harshly. Mit tudom It én. is the corruption of God's pastors here on earth that has brought misfortune on our heads. Plague, enemies, injustice, hunger and chaos, failed harvests, fires, floods and other catastrophes. And it is all due Ez nem jó, to fél. Aj, másikat kellett volna corrupt kardot. servants of God who do not practice what they preach. They think sins can be washed away by money, and they sell indulgences, and that's bad. Ja, ez The már sins jó. cannot be redeemed with silver. Prague didn't do much Meg for jó, hogy his nem rap. Jó. And what sins? They live with harlots and keep concubines, even though only marital intercourse for the purpose of procreation is pure. If someone takes a woman or man only to satisfy their own lust, who seduces them to do so but Satan? Jó And how much részegen magyarázom darker the nekik. sin if that man is a servant of the church? Who can turn his face to God, who fornicates and then puts on priestly robes? Nothing we don't know about already. Hatosok a villagerek, aha. Jó, akkor Harshly. Enough about sin, which the prelates are so fond of preaching about, and whose absolution they promise if you only pay enough coin to Mother Church. What if the devil Ez jó himself were volt. to pay? Will the bishops tell us he too would ascend to heaven? And what about those bishops? They sin without remorse, and with the money grasped from the poor for indulgences, they keep fine Bírom, hogy ő horses, mutogat. hordes of servants to pamper them. They play dice and garb their mistresses in expensive furs, while Christ, the Lamb of God, walked barefoot and had nowhere to lay his head. Look to your consciences, you robbers of the poor, for you are seen by God and his people too. Down with
of the prelates! Away with them! We're fortunate to have our good Father Godwin. At least he's a fair and simple man. No, mit tudom én valami. Hear my words then. The church is corrupt, and her servants seek their own gain more than the salvation of your souls. A priest who fornicates and indulges in gluttony and intoxication is no priest at all. You would do better to be your own priests, each and every one of you, for you have no need for such Pharisees and hypocrites to attain salvation. Yes! Down with the hypocrites! Down with Godwin! That is all I heard in Prague. Amen. Az a vége, hál' Isten. Ámen. Fú. Igen. Most mi van? Have you no shame, you pair of buffoons? I'll be writing to the bishop of this. For shame. Utterly blasphemous. Can you believe such behavior? For men of the cloth to get drunk at Pete's church? Na hát ez nem ment valami jól. Milyen gatyánk van. Hol van gatyánk? Is our deal still on? Are you pulling my fucking pizzle? I couldn't have done worse myself if I'd puked on the altar. Well, I'm no preacher. Yeah, I noticed. And I wasn't the only one. You can't be serious. After all that. All what? All you making a complete hash of my sermon? You were supposed to help, not get me into even more trouble. Now I'll have the bishop on my back and all the villagers. Just leave. I need to pull myself together. And what am I supposed to do? Find someone else to help you. Na. Minek kellett minket felkérni erre? Mit kellett volna nyomni? Ajj! Nem hiszem el, hogy ez... Na jó. Szóval nincs rajtunk a gatyánk. Hol a gatyánk? Jó, mindegy, vegyél fel valamit. És az volt a baj, hogy így predikáltunk. Egy szál pendelyben. Nem énekelsz? Énekelj! Hülye pambácsi. Ez is a te hibád. Miért kellett minket felkérni? Beszélgessünk. Good health to you. Father, didn't I see you outside practicing swordplay? I wouldn't have expected that from a man of the cloth. With a stick. I practiced with a stick. Semmit. Reminder of my youth and days gone by. Na jó. God be with you. Potom Jó, szarul vagyunk vele, jó. Na, megint abba hagytam. Nincs valami kiúzanító valamink? Az is milyen rossz állapotban van. Ez ami még nem volt. Ez rajtunk volt ott. Kardunk ott van, jó. És rajtunk van, ugye? Jó. Haza kéne menni Terezához, Szegény csaj. Nem ismerlek. Nem ám. Amúgy lehet velem beszélgetni? Kicsit pic-pocketeljük. What do you need? Inkább hagyjuk. Ott egy tolvaj. Nem tudok futni. Nem tudok futni. Miért nem tudok futni? Rossz gombot nyomok. Hát mi?
Azért merészőek, még nem bírunk futni, nem már. Ott egy tív. Elkapom? Így látszik részegre nem tudunk futni sajna. Így az le. Valószínűleg az segít. Mindjárt ott vagyok. És ugye ez a tolva, ez a sapkás. És már meg. Te szemét tolva, te szemétlen szélverk, hol vagy? Lérugást? Ups, felkaptam véletlenül. Ups. Tessék. Jó. Akkor kilutoljuk. A grosjai jöhetnek, úgy. Cipője is jöhet, gatyája is. Ezt eladjuk. Ez is jobb állapotban, mint a miénk. De nem tetszik. Ronda. Inkább vegyem fel, azt úgy nézünk ki benne majd, mint egy csöves. Na jó, add ide. Nézzük csak. Alma. Ám ez nem kell, akkor dobd el. És a fénykön volt elvileg. És túl vagyunk súlyozva. Egy olyan kis izét biztos segít kiúzanodni, remélem. Ennek már 0 a HP-nek a ruhának, és 5-ös a védelme. Akkor azon meg kéne tartani. Ha jól értelmezem. Jó, akkor azt dob ki, nem kell. Ezeket a könyveket meg el kéne adni. Szóval túl vagyok súlyozva. Na, mi van, nyomi? Kérsz még verést? Azért. Na, gyere, paci. Most azt nem tudom, hogy... Ja, nem ezt akartam. Mondom, nem ezt akartam. Jó, és akkor most itt... nem tudunk már mit csinálni, ugye? Ezt már semmi. Az kéne menni a csajunkhoz. Aki itt lakik. Jó messze vagyunk. Fast travel. Mennyi idő alatt érünk oda? Ja, túl vagyok súlyozva, franc. Most már nem vagyunk. Ez mind az óra. Na szóval, akkor most. Na. Zoomolj kifelé egy kicsit, így. Itt amúgy van valami új. Van valami harcizé. Combat trainer. Lehet combatot tanulni majd. Csak ki kéne józanodni. Fast travel, accept. Mire odérünk, ilyen daglunk. Akkor lehet nézni a térképet? Nem. Most én cikcakban mész, az jó lesz.
500 év alatt odaírunk, nagyon jó. Neuhoff van. Ó, nem már ambus. Runaway. Megtámadtak nagyon, majd visszamegyünk és megöljük őket. Nem már. Ez, hogy fél. Hát, de már. Ki a franc támadott meg? Szemetek. Az ambusos néndriket. Szemetek. Nesze neked. Vigyázz, mert nagyon tudok. És a másik, jó, a kutya is támad közben, nagyon jó. Engedd el, rossz kutya. Franc, itt fogok megdögleni. De már, soha többé nem gyors utazom. Engedd el a kezemet, te. Á, ne. Ne fogok halni. Ó, hogy rohadnátok el. De miért te páncélos vagy? Te szemét. Áú. Nem kifejezetődő a gyors utazás, nem? Szuper. Oj.